Hát a történetem igazából 80-as években egy kocsmában kezdődik. Ez azért érdekes, mert az általános iskola, ahova jártam, akörül bármilyen irányba, ha elindultam, akkor 100 méteren belül volt egy kocsma. És ezekben a kocsmákban játékgépek, videójátékgépek, ilyen árkádgépek voltak, és de hát nem lehetett úgy hazamenni, hogy valamelyik ne essen az utamba. És akkor még nem volt olyan szabály, hogy nem lehet iskola közelében kocsma. Hát ezek működtek. Persze természetesen nem engedték be a nebulókat oda, nem szabadott nekik bemenni. De az én nagyapám az Budafokon egy elég ismert ember volt, és elképesztően szerette a közösséget. Hát és ezt hol máshol ugye a kocsmába, ott sikerült összetalálkozni az ő barátaival, ismerőseivel. Úgyhogy engem ott ismertek, és beengedtek. És ezen a helyen, ezekből az árkádgépekből volt többféle is, és ez nekem nagyon-nagyon tetszett, mert végülis ez egy tévéképernyőn irányítható játék, ami előtte semmilyen módon nem létezett, és 5 forinttal mentén gyakorlatilag a zseppénzemet próbáltam én ott elkölteni, és jól ment, ügyesen ment. Annyira ügyesen ment, hogy az ottani ilyen felnőtt emberek, azok örültek neki, hogyha én játszom, és én irányítom az űrhajót, mondjuk egy űrhelyes játékba, és ők meg lövöldözhetnek, bombázhatnak, és ezért elég jól meg is tanultam. És hát nekem ez az első olyan élményem, ami mondjuk azt mondom videójátéka kapcsolatos, mert nagyon fontos, hogy szerintem a számítástechnika szeretet, az a videójáték szeretetéből nőtte ki magát. Ami még esetleg ebbe a korszakban érdekes lehet, hogy az apám egy laktanyába dolgozott, de ő kinevezett polgári alkalmazott voltam, azt nem katona volt, de ott volt a munkahelye, és elég sokszor engem bevitt oda, és ott volt egy olyan ember, aki elektronikával foglalkozott, az ottani, hát nem tudom, mindenféle harckocsiknak az elektronikáját javítgatta, kezelte, és mindig nyaggatott, hogy mi lesz belőlem, ha nagy leszek, és én mondtam, hogy hát nem tudom, gőzöm nincs róla, és adott nekem egy csomó ilyen apró alkatrészt, ilyen harckocsi fejhallgatót, meg tranzisztorokat, meg kondenzátort, ellenállást, és ez engem elkezdett érdekelni az elektronika, és körülbelül ez a 6. koromban én összeraktam ebből egy rádiót. Úgy működött a rádió, hogy az antennája egy csatornáresz volt, tehát hozzá kellett érinteni a csatornát, nem kellett elem hozzá, annyi energiát össze tudott szedni, hogy szólt. És hát amikor én ezt bevittem az iskolába, akkor ott a tanárok is csodájára jártak, hogy hát ez most mi? Miért? Hogy tud egy 6. gyerek egy rádiót összerakni? Úgyhogy így fölfigyeltek rám valamilyen módon. És ez azért érdekes, mert volt egy tanár, egy irodalomtanár 6-ban, Gere Györgynek hívták, aki látta, hogy én nekem ezek a kötelező olvasmányok, ezek nem a kedvencem, ezeket nem szeretem, nem szívesen olvasom, nem írok belőle olvasmányos naplót, és azt mondta, hogy ad nekem 20 forintot, menjek a könyvesboltba, vegyek egy könyvet, és abból írjam meg a naplót. És mondjuk a többi osztálytársam azzal nagyon furcsán néztek rám, hogy én ezt elfogadtam, de úgy voltam vele, hogy ez nekem nagyon tetszett ez a gondolat, meg egyáltalán, hogy tanár így azt mondja, hogy én döntsem el, hogy miből fogom ezt megírni, és elmentem, vettem egy Kozmosz fantasztikus könyvet Csehol lakók címmel, egyébként szerintem marha jó írás volt, marha nagy szerencsé, hogy pont azt adták akkor ki, és tudtam megvenni, megírtam belőle, és ez nem is azért érdekes, hogy milyen jó fej tanár volt, mert a mai napig hálás vagyok neki ezért a cselekedetért, mert nagyon-nagyon megszeretette a könyveket. A mai napig nagy könyvtárom van, nagyon szeretem a könyveket, életemnek egy része volt a könyv. Hát ma már ugye elektronikus könyvek vannak, de ettől függetlenül én még mindig szeretem az igazi könyvet, és ez fontos később, amikor a számítógépes időszakba léptem, hogy a könyvekkel való viszonyom milyen volt. Török Bálint határában volt egy mechanikai művek nevű cég, és annak volt egy ilyen szobányi méretű számítógép, és egy iskolalátogatás során elvittek. Na hát ez egyáltalán nem érdekelt. Tehát ez egy olyan dolog volt, hogy teljesen távoli, ilyen valamilyen vagy mágnesszalagok, vagy lyukszalagok pörögtek valamilyen adott leolvasókészülék, de szóval ez tényleg csak az, hogy tudom, hogy volt egy ilyen élményem, de semmilyen kötődésem nem volt hozzá. 82-ben, amikor elvégeztem az általános iskolát, akkor jelentkeztem több helyre, de egy középiskolába fölvettek, ami nagyon szerencsétlen dolog volt, mert 1,5 óra utazás volt oda, 1,5 óra utazás volt vissza, és
Utólag azt gondolom, hogy nem biztos, hogy rossz, hogy így történt, mert megtanultam a várost, megtanultam a kerületeket, megtanultam a közlekedést, és ugye ameddig Budafokon laktam, és ezeket a játéktermeket kerestem, illetve kocsmákba jártam, akkor még ugye, amikor a várost jártam, akkor már el tudtam menni különböző játéktermekbe, és apám által volt egy Tiszti Kaszinó nevű hely a Stefánia úton, és oda nekem belépőm volt a szülő által, tehát apám által, és annak volt egy könyvtára, és annak volt egy játékterme is. Úgyhogy nekem ez egy dupla öröm volt, mert iskola után én gyakorlatilag mentem oda, a könyvtárba kivettem azokat a könyveket, visszavittem, és utána mentem le a játékterem részébe az árkádgépekkel játszani. És hát Budapesten igazából ismertem szinte az összes olyan helyet, ami egy jelentősebb ilyen játéktermi lehetőség volt. Tehát Kodály körönnél volt, Déli pályaudvaron Üllői útnak az elején, Vidám Park, és hát én ezekbe próbáltam is bemenni, tilos volt egyébként, ezek mind 18 éven felül, a Vidám Park nem, de a többi 18 éven felüli volt, hát próbáltam belógni meg valamilyen módon. Oda eljutnám, még 82-ben volt ez a középiskolás kezdésem, ugye akkor jelent meg igazából a Commodore 64, hát nem tudtam róla. Tehát ez csak így érdekes, hogy közben a háttérben ez a gép már létezett, és akkor még nem tudtam, hogy ez nekem az életemnek milyen fontos részévé fog válni, de így volt. És hogy sikerült először a Commodore-ral találkozni? 84. november első napjaiba a Budai Skálának a második emeletén a Novotrade megnyitott egy szoftverbolt nevű, hát ilyen bemutatóterem eladó helységet, ahol mindenféle Commodore termékek, amik akkor abban az időben léteztek, azokat ki voltak állítva, és oda lehetett ülni, és lehetett használni. És amikor valószínűleg nagyon az elején, mert ez a Budai Skál, ez közel volt hozzánk, útba esett, és viszonylag hamar a megnyitás után én már megtaláltam ezt a helyet, és hát érdeklődtem, tetszett, láttam, hogy ez nagyon hasonlít ez az árkád játéktermes világhoz, itt játékok vannak, de itt nem kell pénzbe dobni, és szabadon odaülhetek és játszhatok, tehát ez már eleve nagyon tetszett, és az nagyon-nagyon jó volt, és talán ez egy szerencse, hogy ott volt egy Gabriel László nevű alkalmazott, aki ezt gyakorlatilag felügyelte, hogy ott mi történik, és neki én szimpatikus lehettem, vagy úgy viszonyultam ez a dologhoz, szóba elegyedtünk, beszélgettünk, és nem egy alkalommal voltam ott, egy idő után már megismert, már valamilyen fajta kapcsolat kialakult köztünk, és ott tudtam meg, hogy létezik a Budafoki út elején egy ilyen Számalk Ápisz, ahol floppy lemezeket lehet úgy vásárolni, hogy egy darabot is akár. Mert egyébként hát azért az nem volt olcsó akkor abban az időben, de ha van floppy lemezem, akkor azokat a programokat, amik ott a Novotrade-nek ebben a kiállított termében ott előfordulnak, azokat le lehet másolni. 83-ban, 84-ben még nem volt semmilyen védelem a játékokon, hát simán betöltött az ember a memóriába, és ki tudta menteni, ha gazettáról töltötte be, akkor is ki tudta menteni floppira, hogyha floppiról töltötte be, akkor egy másik floppira vissza tudta menteni, és így én igazából azokat a játékokat, amik ott léteztek, és hogy azok hogy kerültek oda, vagy a Novotrade-nek megvoltak, vagy valaki odahozta és úgy lemásodott, ezek nekem is meglettek. És hát eltelt egy pár alkalom, és én már úgy voltam, amikor megérkeztem, én már rögtön helyet kaptam, le tudtam ülni. Talán az is, hogy én már tudtam, hogy milyen parancsot hogy kell beírni ahhoz, hogy ez betöltődjön, tehát egy kicsit így részévé kezdtem lenni ennek a helynek. Egyébként ez jól működött, ott én úgy tudom, hogy elég sok gépet eladtak abban az időben. Úgy volt, hogy azt hiszem, hogy 59 000 forint volt a floppy, és 65 000, nem a C64-es, és 65 000 forint volt a floppy drive. Hát abban az időben 5 000 forint volt egy átlagkereset, de az én szüleim átlagkereset alatt kerestek igazából. Úgyhogy ez egy ilyen nagyon reménytelennek tűnő dolog volt, hogy én ilyen számítógéphez bármilyen módon is hozzá tudok jutni. Csak azt tudtam, hogy ezt valamilyen módon akarom. És ugye jött a karácsony, és hát számítógépet nem kérhetek karácsonyra a szüleimtől, mert ezt tudtam, hogy lehetetlen. Könyvet kértem. Hát mi mást? És az Úri Lászlónak akkor jelent meg az első ilyen Commodore könyv, egy 2 kötetes könyv, és én azt megkaptam karácsonyra,
Az se volt egyébként olcsó ahhoz képest, de az legalább valami volt, ami számítógép, és amit tudok. Úgyhogy ez volt mondjuk az első olyan tudásanyag, amihez hozzájutottam úgy, hogy ténylegesen, amiből lehetett már tanulni. De visszatérve még erre a Novotrade által a Budai Skálában fölállított ilyen kiállított teremre, hát ugye, hogy én oda jártam, azért olyan emberek, akiknek volt gépük otthon, azok is oda találtak, mert valamilyen módon érdeklődtek, és az André, Szabó András, ő gyakorlatilag így került az én baráti körömbe, vagy így találkoztunk, hogy én nekem volt valami programom, ő neki, valószínűleg neki is volt valami, de lényeg az, hogy amikor találkoztunk, elég jól egymásra hangolódtunk, meg beszélgettünk, egymásnak odaadtuk azokat a programokat, amik voltak, és hát én azt ugye megtudtam, hogy ő neki van gépe, tehát miután nekem nem valószínű, hogy lesz, ezt éreztem, hogy nem, ezért próbáltam úgy intézni, hogy én hozzájuk akkor, amikor majd már más lehetőség nincs, el tudjak menni. Úgyhogy mi igazából így egymásnak nekünk volt telefonjuk, föl lehetett őt hívni, tudtam, hogy mikor mehetek hozzá, fölhívtam, mehetek, átmentem. Úgyhogy mi így kezdtünk el barátkozni, így alakult ki a kapcsolat. Még az is nagyon érdekes, hogy ugyanezen a helyen, a Skála második emeletén, ott volt, ja igen, hát az Andrásról tudnék, hogy a Németországból nem sokkal előtte költözött vissza, és érdekes, hogy ugyanúgy ezen a helyen egy másik német fiúval is, akinek már nem tudom a nevét, sikerült így összebarátkozni, de ők nem maradtak Magyarországon úgy, mint az András, tehát ők viszonylag hamar, nekik is volt gépük, ők viszonylag hamar visszamentek Németországba. És a történet azért érdekes, mert körülbelül 10 évvel később, amikor már lehetett külföldre utazni, Münchenbe sétálok az utcán, és rám köszön valaki, hogy hello Viktor. És így nézem, és nem ismertem meg. Azt mondja, te figyelj, hát te vagy az, akivel a Novotrade-ban annak idején programokat cseréltünk. Mondom, ezt nem hiszem, hogy megismertél. Szóval az döbbenet, hogy milyen pici a világ, hogy ilyen meg tud történni, hogy szembe jön valaki Münchenbe az utcán, és megismer. Tehát teljes csoda. Tehát ez a mai napig nem akarom elhinni, hogy ez megtörtént, de tényleg megtörtént. A 85-ös év az gyakorlatilag nekem arról szólt, hogy megértsem a Commodore-t, megtanuljam a Commodore-t, és minél több programot összegyűjtsek, és minél több kapcsolatot összegyűjtsek, olyan emberekkel találkozzak, akiknek van gépük, olyan klubokba járjak, ahol ehhez hozzá lehet jutni ez a géphez. Tehát én teljesen átszellemültem, azt mondtam, hogy nekem mostantól ez érdekel. És érdekes módon azt a régi játéktermővilágot azt abban a pillanatban is felejtettem, tehát én már nem tértem vissza utána. Már csak a számítógép érdekelt. És hát azt, hogy milyen módon, hogyan találtam meg azokat az embereket, azokat a klubokat, hát azt így ma már elég nehéz visszakövetni, de az biztos, hogy a Gabriel László, akit említettem, ő vagy az utolsó alkalom, amikor bezárt a Skálába ez a hely, vagy pedig még talán előtte említette, hogy ő szeretné ezt a klub jellegű dolgot továbbvinni a Novotrade-en belül, és hogy ő ezt megpróbálja elintézni, és hogy akkor, hogyha ez sikerül, akkor én jöjjek oda, és ott hát csináljunk klubot. És én mondtam, hogy hogyne, hát ennél jobb ötlet nincsen. Úgyhogy a Novotrade 2C üzlet, ez a Balzak utca 35-ben volt, annak az alaksora az lett a miénk. Oda egy pár gépet a Novotrade, hát nem tudom, én hálás vagyok a Rényi Gábornak is, hogy ő ezt megengedte, nyilván nem biztos, hogy személy szerint ő, de hogy a Novotrade cég ezt lehetővé tette, mert ez később nagyon fontos volt még nekem, akkor még nem tudtam, hogy ez is egy nagy fordulópont lesz. De lényeg, hogy én oda jártam, és hát oda folyamatosan valahogyan híre ment ennek, és szépen jöttek. Hát persze az András tudta, vagy rajtam keresztül, vagy együtt, de ő is oda járt, meg hát többen oda jártak, úgyhogy ott kialakult egy kis közösség, ott minden héten, akár azt hiszem, talán több napot is lehetett ott az alaksorban számítógépezni, és ott nekem volt lehetőségem egy picit jobban elmélyülni már a gép működésében, ott hozzájutottam. A Gabriel László az egy igazából nagyon zeneszerető, szintetizátor szerető ember volt, és a Novotrade-be árultak MIDI interfészt, amivel a számítógépre rá lehet kötni a szintetizátorokat, és ő nagyon szerette volna, hogyha valamilyen szoftver lesz, ami a Commodore 64-en keresztül működik,
és a Steinberg nevű cégnek volt egy ilyen MIDI-s szoftverre, vezérlő szoftver, amit sikerült valahogyan megszerezni. Egyébként védett volt, tehát egy árlemez, ez egy nehezen másolható védett lemez volt, de valahogyan sikerült lemásolni, és engem nagyon nyúzott azzal, hogy valamit csináljunk, hogy ez egy magyar nyelvű MIDI szoftver a Novotrade-be áru termékként előálljon valahogyan. Úgyhogy én gyakorlatilag azt a szoftvert nagyon komolyan átnéztem, átdolgoztam, és csináltam belőle egy eladható verziót. Én nem tudom egyébként, hogy eladásra került-e valaha, vagy nem, vagy egyáltalán az csak ott volt, de minden esetre azt tudom, hogy ez volt az első idézőjelben ilyen kis közös projekt, ami már valamit, hát most már előállított. Igazából ez egy félig meddig lopott, félig meddig előállított dolog volt, de nekem ez is nagyon érdekes volt. Ugyanebben az évben a Novotrade akkor már ugye próbált mindent megtenni, hogy ezt a számítógépes dolgot népszerűsítse, és talán május vagy június környékén, 85-ben egy Commodore hajó kiállítást hozott létre, az a Dunaparton ugye egy hajóba volt berendezve. Igazából nem különösebben emlékszem olyan nagyon meghatározó dologra, egyetlen egy dolog, hogy ott volt egy valamilyen vállalkozás, valamilyen cég, aki a Commodore 64 képdigitalizálót készített. Hát én megmondom őszintén, hogy nem tudom, hogy abban az időben ki volt ennyire profi benne, hogy képes volt rá, és nem is tudom, hogy hogyan, de ők építettek egy hardvert, ami gyakorlatilag a kamera képét ledigitalizálta, és írtak egy olyan szoftvert, ami ezt a képet a floppyra kimenthetővé teszi. És hát mi ugye ezt megláttuk az Andrással, mind a ketten azonnal kértük, hogy hát szeretnénk beülni el, és kérnénk, hogy digitalizáljanak le minket, és hát így gyakorlatilag megtörtént rólunk az első digitális felvétel, mind a kettőnkről, róla és rólam is. Ez azért érdekes, mert később, amikor már ilyen demókat készítettünk, akkor nekünk abban azt hiszem 4 olyan demónk is volt, vagy 4 olyan törés, amiben a képünk ténylegesen ott van, és az nem egy rajzolt kép, hanem az tényleg egy digitalizált kép, ami oda lett illesztve. Milyen helyek voltak még, ahol elérhető volt a Commodore 64? Létezett a Fehérvári úton egy villamos szigetelés műanyaggyár. És ennek volt egy ilyen kis kulturális központja, a VSM kulturális központ, azt hiszem talán ez volt a neve, és itt azt hiszem talán inkább iskolakomputerek voltak, ilyen HT1080Z-k, de volt Commodore is, és azt hiszem talán lehetett is odavinni Commodore-t, úgyhogy ott is kialakult egy klubélet, nem volt akkora klubélet, mint a Csokonaiba utána, de talán ez még hamarabb indult, tehát ez egy még előtte létezett, és hát nyilván egy más közönsége volt. Tehát például azt tudom, később a TSS-sel beszélgettem, és ő mondta, hogy ő is járt oda. Én most így nem emlékszem rá. A Tronvári Gábornak hívták azt a klubvezetőt, aki ezt magára vállalta, hogy viszi, és foglalkozik idézőben gyerekekkel. És hát ez jól sikerült. Ott volt egy fiú, aki mindig tudott hozni új programokat, és kérdeztem tőle, hogy honnan szerzi, és mondta, hogy hát van egy barátja, egyébként ő ilyen hifikkel foglalkozott már akkor is, ilyen hifi technikával, és mondta, van egy barátja, a Sasa, őtől lekapja. És hát gyakorlatilag olyan programok voltak, annyira frissek, annyira újak, ami máshonnan nem keverget soha, úgyhogy én úgy voltam valahogy, hogy nekem ezt a Sasát meg kell ismernem, én hozzá el akarok menni. És nyúztam ezt a Babos Laci nevű fiút, hogy vigyen el engem, hát ha ő ismeri, hát nem lehet olyan nagy dolog, nem volt könnyű hozzá eljutni, de a lényeg az, hogy aztán sikerült, és talán 2 alkalommal voltam nála, az egyik alkalom nagyon emlékezetes. Mikor oda mentem, akkor talán ott volt az a Rocker nevű barátja is, és ők ott beszélgettek a programokról, a programfeltörésről, miközben nekünk másoltak, illetve hát mi is valószínűleg vittünk valamit azért cserébe, de hogy náluk volt azért az igazi anyag, és történt egy olyan dolog, hogy mondta, hogy hát ő megkapta most az Elite című ilyen vektorgrafikás űrhajós játékot, ami egyébként szerintem egy zseniálisan jó sikerült dolgok volt abban az időben, és hogy ő ezt nagyon szívesen lemásolja nekem, de ez csak úgy, ha én kimegyek a szobából, és amíg lemásolja, addig nem vagyok benn. Hát kimentem, hát legyen meg, hát persze, hát ha ezt kéri, de már ott bent is furdalt, hogy de miért?
Miért nem láthatom én azt, hogy másolja le? És arra gondoltam, hogy van valami olyan új másoló program, amit nem akar odaadni, én ezt ne lássam, stb. És akkor, mikor kész volt, lemásolta, betöltöttük, működött az én flopimról is, akkor így azt éreztem, hogy én ezt a szituációt nem tudom kezelni. Tehát én nekem ezt most meg kell tudnom, hogy mi történt, mi ez az egész, elképesztően furta az oldalam, és mondtam, hogy nem tudok elmenni, nekem mondd meg, hogy miért kellett nekem kimennem. És akkor sokáig mondta, hogy nem, szó sem lehet róla, aztán valahogy megenyhült, és mondta, hogy hát azért, mert trükkel lehet lemásolni a gyári, egyébként ez egy gyári lemez volt, tehát nem volt feltörve ez az Elite program, és azt csinálta, hogy a floppy drive-nak a 1541-esnek a tetejét levette, 4 csavar fogta, egy műanyag burkolattal le lehetett venni, és egy olyan másoló programot használt, ahol hogy éppen melyik tracket másolja a floppy drive, azt lehetett látni. És amikor elért valahányos trackre, most nem tudom melyikre, akkor oda nyúlt az ujjával a drive-nak a fejéhez, és egy icipicit odébb tolta. És utána elengedte, és másolódott tovább. És gyakorlatilag ezt a védelmet úgy hívják, hogy féltrekkes védelem, hogy ugye a két track közé volt gyakorlatilag a védelmi adat fölírva, és ezt a beolvasásnál is, és a visszaírásnál is a fejet oda kellett pozícionálni. Később volt olyan program, ami ezt meg tudta léptetni, de akkor ugye még erre nem volt ilyen program, ő ezt így kézzel csinálta meg. És még emlékszem is arra, hogy ott beszélgettek erről, hogy ezt hogyan a Drive-ba letöltött program hogyan csinálja, de ez így nem maradt meg. Az maradt meg bennem, hogy én akarok ennyire érteni hozzá, hogy én tudjam, hogy ilyet lehet. Tehát ez nekem egy ilyen nagy lendületet adott abba, hogy én még jobban megismerjem ennek a Commodore-nak a belsejét, hogy ilyen dolgok az én tudásom is, tehát nem mástól tudjam meg, hanem én magam tudjam ezt majd valahogyan kitalálni, hogy ha mondjuk le akarok másolni egy programot, hogy van egy védelme, és meg akarom azt szüntetni, akkor azt hogyan kell. A Sasa menő volt az igazság. Tehát sokan mondják, hogy én voltam az első az Andrással, akik csinálták, igazából ők voltak ketten az elsők, csak ők nem sokáig csinálták, vagy talán még nem is volt akkor annyi program, hogy olyan sok programban ők beleírják a nevüket. Valószínűleg ők is kintről vették ezt a mintát, hogy ha egy programba belenyúlnak, feltörik, örök életet csinálnak, akkor a saját nevüket hozzáírták. Hát mi is gyakorlatilag az Andrásra után később ugyanezt csináltuk. De volt egy másik klub, az idősebb, komolyabb embereknek készült, ez a Műszaki Egyetemnek a kémia tanszékén, az F épületben. Azt hiszem, hogy minden héten talán csütörtökön, vagy 2 hetente csütörtökön volt Commodore klub. Egy Bárkai János nevű tanár tartotta, illetve a Simonyi Endre volt, azt hiszem, hogy talán ott a kémia tanszéken a fő vezető, ugye ő egy számítógép építő ember volt, nagyon híres itt Magyarországon emiatt, de ővele nem találkoztam, csak a Bárkai Jánossal, de ott is ért egy nagy meglepetés. Ugye abban az időben, hát a szocializmusnak ez mondjuk jó, hogy az utolsó évtizede volt, de azért a tanároknak nagyon komoly respektje volt. És hát az, hogy egy tanárral tegeződjek, az egy nem létező dolog volt. Hát ott meg kellett szólítani normálisan. És az első alkalom, amikor én elmentem ebbe a kémia tanszékes klub, Commodore klubba, akkor ahogy megszólítottam a egyetemi tanárt, rögtön azt mondta, hogy figyelj, itt számítógépes emberek tegeződnek, ne magázz engem. És így meglepett, hogy emberszámba vagyok véve egy tanár részéről. Nyilván a tanár emberszámba vett, de azt a Nexust nem akarta megengedni, hogy egy diák letegezze. Itt viszont ez így működött. És ez a hely igazából, ez is egy érdekes, picik is hozzátett az életemhez, hogy akármilyen nagy tudású emberről is van szó, ő is csak egy ember, és ővel is lehet közvetlen kapcsolatot kiépíteni. Nekem ez is jelentett valamit. Egyébként ott jó pár olyan kapcsolatot építettem ki, ami így hosszú távú barátság lett belőle, de nem az a fiatal közösség. Például volt egy Szabó Béla nevű ember, aki azt mondta, hogy jó, oké, érti, hogy számítógép klub meg 2 hetente csütörtökön, de hogy akkor ő minden hétfőn csinál egyet otthon a lakásába. Hát és megcsinálta. 2 kicsi gyereke volt, a felesége, egy icipici kis lakása a 8. kerületbe, számítógép klubot csinált belőle, 4-en jártunk oda. Hát egy ilyen kis pici baráttársaság. Volt egy fiú, aki Jugoszláviában élt, akkor még Fiume volt a településnek a neve, Marijeka, és
ő elég sűrűn havonta egyszer-kétszer hazaérkezett, és Jugoszláviából hozott szoftvereket, és őnek is volt gépe, ő hozzá is tudtam menni. Ő neki volt telefonja, föl tudtam hívogattam, és amikor fölvette, itthon volt, akkor általában fogadott. Az azért volt érdekes, mert Jugoszláviában létezett egy Moj Mikro nevű magazin, újság, ami hát valószínűleg ausztriai hatásra készítette a cikkeket, egyébként szlovének voltak, akik csinálták, de egy nagyon jó pofa programokat is közöltek, új játékokat bemutattak, szóval egy olyan magazin volt, ami érdekes volt. Ezt a jugoszláv nyelven vagy szlovén nyelven íródott, megjelent jugoszláv nyelven is, most ezt nem tudom pontosan, hogy volt, de megjelent szlovén nyelven is, és ő a jugoszláv verziót hozta, ő ezt el tudta olvasni, én nem, de így is nagyon sok információ volt benne, ami érdekes, és ővele például mai napig megvan a kapcsolat, mert Berzi a beceneve, és nekem például innen is lettek programjaim, amik teljesen ilyen furcsa jugoszláv irányból, nem is gondolná az ember, hogy ott is volt, de ott is ugyanúgy a Commodore, hogy Magyarországon, ott is ugyanígy így terjedt. Középiskolán bejártam ugye 82-től, ott is azért híre ment annak, hogy én ezzel a Commodore-ral foglalkozok, és valahogy az iskolának lett, nekik is HT 1080 az éjük volt egy iskolakomputer, az engem úgy különösebben nem érdekelt, de lett egy Commodore 64-es, és ennek híre ment, hogy én ehhez értek, ezzel én tudok foglalkozni, úgyhogy egy szaktanár, Kékesi Györgynek hívják, egy nagyon jó tanárunk volt egyébként, megkeresett azzal, hogy nem lenne kedvem esetleg tanfolyamot tartani ott a diákoknak, meg akár a tanároknak is. Elmondtam, hogy ne. Hát imádom ezt a témát, ha én bármilyen tanóráról elkérődök, kikérnek azért, hogy én tanfolyamot, hát ezt minden további nélkül. És ez talán azért is volt jó, mert így azért a tanári karba is megismertek. Hát azért, amikor egy iskolában, nem tudom, több száz vagy akár 1000 gyerek jár, és valaki tanfolyamot tart számítógépből, hát azt azért megismerik. Úgyhogy nekem ilyen értelemben ez is jó volt. Egyébként a Jagger, aki ugye a filmben szerepelt, iskolatársam volt egy évfolyam alattam járt, őt innen ismertem meg például. Ilyen módon alakult ki az a kapcsolat, ami köztünk van, az is barátság. És hát ugye nyilván a Csokonai, az a keltető, az egy más szint volt, az a klubtagsággal. Én például nem éltem meg azt, hogy oda nehéz bejutni. Én valahogy az első perctől kezdve én ott voltam, és az, hogy belépővel lehetett belépni, ez nekem hogy nem is tűnt föl, hogy ez kiváltság. Tehát ez egy érdekes dolog, ezt később tudtam meg, ugye, hogy valójában van, aki ezt úgy élte meg, hogy milyen nehezen lehet oda bejutni. És hát akkor az a csapat, az a társaság, az Apsának az apja, a Somi, az Indián, a TSS, volt egy CBM nevű fiú, ő is nagyon jó programozó volt, a két sátán, testvérek, ugye Németországból, Rob, Sorel, hát nem is tudom, lehet, hogy nem jut eszembe hirtelen mindenkinek a neve, Martin, ők ugye ugyanígy részesei voltak ennek, tehát ők is benne voltak. Volt egy jópofa történet, hogy volt egy belső helység, és volt egy kisebb kívül. És a belső helységben voltunk, mi általában ott körülöttünk mindig nagy nyüzsgés volt, mindig volt valami új szoftverünk, és egyébként nem tudom, én úgy emlékszem, hogy mi nem nagyon smucigoskodtunk, tehát a volt szoftverünk, mi azt odaadtuk, tehát nem nagyon volt idézőjelben szivatás, nem bántottunk mi senkit, hanem tényleg örömmel adtuk oda azoknak is, akik esetleg nem tudtak hozni semmit. De jön az indián, és mondja, hogy figyelj, gyere, nézd meg, ezt nem fogod elhinni, itt van egy ember, gyakorlatilag ember, hát egy velünk egyidős fiatal gyerek, aki fejből gépi kódú programot ír a Commodore-ba be. És én néztem, mondom, hát ez meg mi? Ez hogy? És oda megyek, és tényleg, na ő volt a panda egyébként, és Basic-be ilyen data sorokba írogatta be a kódot, tudta, hogy
a hexadecimális kódok, amik egy gépi kód utasítás, azok decimálisan mik, ez ilyen datasorba beírta, lefuttatta azt a kis basic programot, és nem tudom, beírt egy keretvillogtató interruptos rutint, ami működött tökéletesen, és hát ez akkor egy elképesztő dolog volt, mert a gépi kódhoz egyáltalán nem értett senki. Most a Csokonaiba ott mindenki másolta a játékokat, de nem programozott gépi kódba, főleg nem így. Tehát ő nagyon fölkeltett az érdeklődését, hát pillanatok alatt a társaság része lett ő is, és hát ővel is azóta is nagyon jó barátság van. Azt, hogy hol találkoztunk először velük, ezt én nem tudom megmondani, hogy milyen módon. Azt tudom, hogy ez a VSM, meg az egyetem, ez teljesen külön volt, és a Csokonai külön, de hogy ki kit hozott, mikor, hogyan, ez nekem már így emlékben nincsen meg, de azt tudom, hogy ami nagyon nagy hatást gyakorolt rám, és meglepő volt, az az, hogyha mondjuk az Andráshoz elmentünk, akkor ott, amikor az ő apukája hazaért, akkor nekünk onnan mennünk kellett. Tehát ott, illetve hát neki nem, de nekem onnan mennem kellett, tehát azt ő nem szerette, hogyha ott bármiféle társaság van. Úgyhogy ott addig lehetett programozni, addig lehetett komodorozni, amíg nincsen otthon. És az apsának az apukája, ő igazából egy csoda volt. Már először, amikor egyáltalán, én először vele találkoztam, Somogyi István, és amikor bemutatta a fiát, az apsát, akkor így megdöbbentem, hogy nem hallottam ezt a nevet még soha. Tehát már ezen látszott, hogy ő valami olyan gondolkodással létezik, ami nem egy átlagos, valami különleges, mert nem tudom, a mai napig nem tudok még egy apsát, nem ismerek még egy apsát. Megszoktuk természetes, de akkor abban a pillanatban meglepő volt. És amikor először elmentem hozzá Csillagtelepen, Csepelen laktak, akkor egy emeleti lakás, olyan csoda fogadott, amit én még soha nem láttam. Egy ilyen fákból épített szoba, ahol minden a természetre hajaz, a polcok, minden úgy nézett ki, mintha egy erdőben lennénk, de valójában meg a civilizációnak a kellős közepén. Volt számítógépe, nagyon komolyan foglalkozott a hifivel, hát fizikus volt, matematikus, ráadásul ezt utólag tudtam meg, hogy vörös diplomával, abszolút kitűnő vizsgáival, tehát egy nagyon komoly gondolkodó ember volt, és ő szerette azt, hogyha ott megjelennek a fiatalok, és szerette őket tanítani, valamilyen módon irányítgatni őket, jó irányba irányítani őket. Mindig volt egy meglepő mondata, egy meglepő gondolata, amit úgy oda címzett nekünk, aztán hagyott. Tehát nem lógott a nyakunkon, persze tudtunk vele beszélgetni bármennyit, de mindig volt. Hát van több történet is tőle, az egyik az nagyon érdekes, nagyon szerette a hifit, őnála komoly, drága hifi eszközök voltak, és én ott hallottam életemben először hifit igazából megszólni. Tehát az a hifi, amit tényleg hifinek neveznek, ami hát ilyen több milliós eszközök ma, amik ezt tudják, hogy amikor leül az ember meghallgatni egy zenét, akkor minden egyes zenésznek, ez nem diszkózene természetesen, tehát normál, most nem azt mondom, hogy feltétlenül komoly zene, de mindenképp olyan zene, ahol hangszeren normálisan játszanak, sztereó, tehát nem ilyen 5.1-es, meg sok hangszórós rendszer, hanem 2 darab hangszóró, azt annak idején 2 mikrofonnal vették föl, vagy CD-ről, vagy neki volt ilyen Revox Lagos Magnója arról visszajátszva, de fölé lett a tér. Minden zenésznek megvolt a helye a szobában, egészen döbbenet, de nem velem történt el, de valami barátom mondta, hogy hát leesett a pohár. És így mondta a Somi, hogy nem, az a zenében volt. Tehát, hogy annyira térben hallatszódott, hogy fölé lett a zene, hogy hihető volt az, hogy ez a valóságban ott történt. Na mindegy, szóval őnál például volt olyan, hogy nagyon jól megkereste a szobának a rezonancia pontjait, és azt mondta, hogy figyelj, ülj le, én ezt a kis részgyűrűt oda fogom tenni a sarokba, és te azt fogod hallani, hogy én a hangszínszabályzón állítottam egy nagyot. És tehát mondom, de hát ez nem lehet. De figyelj, ülj le és hallgass. És oda rakott egy részgyűrűt, és mint hogyha a mélyet fölhúzta volna. Szóval ilyen érdekes dolgokkal foglalkozott. Vagy volt egyszer, mondta, hogy nem mindegy, ha virslit sütsz, hogy hogyan vágod föl. Próbáld meg, hogy fölvágod hosszant irányba, fölvágod kör alakba, fölvágod ferdén, süsd meg az összeset, és mindegyiknek más íze lesz. És basszus, tényleg. Szóval, hogy ilyen kis apró fura dolgokat mondott nekünk,
Én azt a szót, hogy lémer, amit ugye sokan használnak ebbe a számítógépes világban, én ezt is tőle hallottam először, és nekem gyanús, hogy ezt ő próbálta velünk meghonosítatni, mert két szóval is kísérlet, emlékszem, próbálkozott a bozó nevű szóval, amiből nem lett semmi, és a lémer az meg teljesen beépült ebbe a kis szubkultúrába, tehát ezt sokan használták a bénára gyakorlatilag. Úgyhogy volt egyszer, oda mentem hozzá, és a szobájának az ajtaja, nem volt ajtaja pontosabban, de amikor oda mentem, ott volt egy fajtó. És úgy nézett ki a fajtó, hogy kilógott rajta egy madzag, és a végén egy kulcs lógott. És mondta, hogy figyelj, fogadjunk, hogy ti ide nem tudtok bejönni. És bement, és magára csukta az ajtót. Egy ördöglakat volt igazából fölépítve, persze, hogy nem tudtuk, voltak ilyen kallantyúk, meg minden gőzünk nem volt, hogy kell kinyitni, de a kulcs egyébként a titka volt, tehát az kellett hozzá, az egy madzagon lógott, és azt a madzagot is valamikor meg kellett húzni, de hogy szóval mindig volt valami érdekes, mindig volt valami olyan dolog, amivel így meghökkentett, megdöbbentett. De a legfontosabb az volt, hogyha mi este 10-kor oda mentünk, akkor ő este 10-kor nem volt probléma, foglalkozott velünk, ugyanúgy beengedett, tehát egy nagyon jó, hát nagyon-nagyon kedveltem. Apsa egyébként, én Budafokon laktam, ő Csepelen, és abban az időben nem volt ott semmilyen átjáró, semmilyen híd, és hogyha szerettük volna kimaximalizálni az együtt töltött időt, akkor egy lehetőség volt, hogy maradtam gyakorlatilag az utolsó kompjáratig. Mert hogy Budafok és Csepel között volt egy kompjárat, és az úgy nézett ki, hogy az apsáiktól 10 percet kellett gyalogolni a kompig, a Dunapartra, korrom sötétbe. Mondjuk nem érdekes, hogy nem merült föl bennünk, hogy bármiba is történt velünk így gyerekként, hogy itt a sötétbe bóklászunk a Dunaparton, és én láttam a budafoki oldalról a hajót, hogy elindul, és mindig én néztem, hogy csak nehogy a kikötőbe menjen föl, hanem még jöjjön át értem, még vigyen el, és hát mindig jött a komp. Tehát gyakorlatilag az utolsó 11 órás járatra én felszálltam, azt hiszem, hogy ott fizetni kellett érte, tehát ez nem BKV jeggyel nem működött, valamit fizetni kellett a kompon, de mindegy, lényeg, hogy áthoztak, és akkor onnan még gyalog ugye haza. De hát ez akkor is része volt a dolognak, és hát fordítva ugyanígy volt, ha apsa nálam volt véletlenül, és kellett, akkor ő is úgy ment, hogy az utolsó gombot eléri, és úgy menjen haza. Úgyhogy ez egy érdekes része volt ennek a történetnek. Hát jóba voltunk, nagyon sokszor találkoztunk, jártunk egymáshoz. Egyébként az Indián is, meg a Henri is, én úgy tudom, hogy talán laktak is ott, vagy hogyha nem is laktak, de nagyon sok időt töltöttek ott, és hát egy kicsit ilyen családtagnak számítottak ott az apsáiknál. Úgyhogy jó barátság volt mindenképpen. Szívesen gondolok vissza ezekre az időkre. Voltak még többen, akikhez lehetett menni. Volt egy testvérpár, Nikovics testvéreknek hívták őket, őnekik az apjuk az gyakorlatilag valami éjszakában dolgozott, soha nem volt otthon, az anyukájuk nagyon kedves volt, szeretett minket, és ez a Népszínház utcában volt a lakás, amiben laktak, de mindig lehetett menni. Tehát mi oda mentünk, ott volt a Commodore, lehetett komputerizálni, lehetett bármennyi időt eltölteni, úgyhogy ők ilyen szempontból egy központot, ők igazából gyűjtötték a játékokat, foglalkoztak vele, játszottak, nem tettek hozzá így a communityhez, hogy készítettek volna demókat, valamit, de mégis valamilyen módon azért ott voltak, jelen voltak, léteztek. De az Indián, ő fiatalabb volt nálunk jóval. Egyébként az András és Szabó András és a Henri is egy évvel még nálam is idősebb volt, de ennek ellenére én voltam ilyen értelemben a második legidősebb ebben a csapatban, és akkor, ha így nézzük, akkor az Indián volt a legfiatalabb. Nagyon jó szöveggel, nagyon barátságosan, vagy nagyon mindenkivel kapcsolatot tartva, egy ilyen társaságépítő ember volt már akkor is, így ő ragasztotta össze ezt az egész társaságot, vagy ő is azt mondom, hogy ennek nagyon fontos része volt, és ez később egyébként a mai napig is így van, hogy ő egy ilyen társaságot épít folyamatosan, és ebben nagyon ügyes, nagyon jó. Van még egy ember, aki eszembe jutott ezzel kapcsolatban. Rubinstein Sándornak hívják, de valójában mi USA-nak hívtuk. Azért, mert ő volt Amerikában. Hát ez akkor nagy dolog volt. Én emlékszem, hogy volt neki egy olyan konzerve, amire az volt írva, hogy California Sunshine, és hát ez egy konzerv volt, amit ott vett Kaliforniában, nyilván a napfény be volt zárva abba a konzervbe, és emlékszem rá, de mindig mesél történeteket,
de ő egy életművész volt, egyébként fényképész volt az igazi szakmája, de már akkor már taxizással foglalkozott, neki is volt Commodore 64-ese, és ő hozzá is lehetett menni, ő is jó barát volt. Egyébként ő egészen híres fényképész volt a hippie időszakot, a 60-as években ő végig dokumentálta fotóval, és van egy rubinstein.hu nevű oldal, ahol ezek a képek megtekinthetők a mai napig, szerintem elképesztően jól sikerült fényképek. Volt is ebből kiállítás egy pár évvel ezelőtt. Ezt érdemes megnézni, mert ezt a hippi korszakot nagyon jól dokumentálta. És ő az a fajta ember volt egyébként, aki a programokat, ha megkapta, akkor utána ő hirdette, árulta, tehát ez egy külön világ volt. Én megmondom őszintén, hogy én nem csináltam ezt soha, és persze nyilván a nagy ismertségi kör, ami kialakult, ebben voltak ilyen emberek, akik ezt csinálták. Ez nekem nem volt, nem is azt mondom, nem volt szimpatikus, nekem ezt nem kellett csinálni, ez nem annyira érdekelt. Ő ilyen volt, ő csinálta. Hát igen, ugyanebben az évben volt az első olyan rendezvény, amit Bitlet karácsonynak hívtak, ez december 22-23, tehát karácsony előtt 1-2 nappal volt, ami megint csak egy ilyen nagyon híres és emlékezetes dolog, és ezt is a Novotrade szervezte, de úgy, hogy illetve rosszul mondom, nem ezt a Csokonai szervezte, egy ötletmagazin, és a Novotrade is valamilyen módon ebben részt vett. Hát ez egy országos nagy rendezvény volt. Hát és azt hiszem, hogy terjed is róla egy videó a YouTube-on, ahol meg lehet nézni, hogy ez milyen volt. Hát mi is föltűnünk benne. Szép emlék volt, jó emlék volt, a Műszaki Egyetemnek a egyik épületében volt tartva. Tehát végül is lehet mondani, hogy ez a 85-ös év tényleg erről szólt, hogy kapcsolatokat építeni, megtanulni a Commodore-nak először a basic programozását, később a gépi kódú programozását. Hát igen, ez gyakorlatilag erre egy év, hát ha így nézzük ma, akkor az talán még kevés is, de hát ez elég volt, tehát eléggé szépen. Mi az Andrással egyébként, amikor egy-egy programot fejtettünk vissza, akkor mindig megosztottuk egymással, hogy mit találtunk ki, hogyan működik, hogyan fejtettük vissza. Jöttek már külföldről olyan programok, ami elé már volt betéve valami, azt is megnéztük, hogy hogyan csinálták, hogyan működik. Tehát így mégis azért a tudás, akárhogy nézzük, nem Magyarországról származott, ez külföldről jött, de mi próbáltuk minél hamarabb megérteni. Az nagyon fontos, hogy a Commodore 64 ez egy elképesztően jó kitalált számítógép, egy emberi aggyal fölfogható memóriaterülettel, fölfogható csipek regisztereivel, volt egy hang-IC, volt egy videó-IC, volt egy periféria IC, mert joystickot kezeltem, különböző portokat, volt 64 KB memória. Ezt egy ember simán át tudja látni, meg tudja jegyezni, gyakorlatilag szinte fejbe tudja tartani, és ezért nagyon-nagyon könnyű volt akármilyen programba is belenézni, mert rögtön az ember olvasta a kódot, és már tudta, hogy ez mit csinál. Úgyhogy ez jó volt. Hát sok örök életet készítettünk mindenféle játékokhoz, ezért fontos, hogy mégiscsak a játékról szólt nagyjából ez az időszak azért, és hogyha valami játék nem ment könnyen, akkor csináltunk örök életet, és akkor úgy megment. És illetve hát később ugye meg lehetett azt is tenni, hogy az örök élet készítését azt ki tudtuk a játék indulása elé tenni egy kérdésbe, és akkor oda a nevet oda lehetett írni, hogy ezek mi voltunk. Igazából itt így bennem már felsejlett az, hogy én sokkal jobb vagyok abban, hogy megértsem más embereknek a programját, megértsem a gondolatait, hogy ezt miért és hogyan csinálja, mint hogy sajátot alkossak. Tehát nekem ez nagyon ment, hogy megértsem, hogy egy védelem hogyan működik, hogyan működik egy játékprogramnak egy része. Ezt már akkor így kezdtem kapizsgálni, hogy ez nekem ez menni fog, ez mindig jól fog menni. Hát igen, én egyébként nem akartam idézőjelben híres lenni, most ez a híres így furán hangzik, de hát mégis csak ismert lettem, viszont az Andrásnak ez volt a lételeme. Ha akkor abban az időben, ha az ember ránézett, akkor egy ilyen limálhaj, frizurás, különleges, ilyen extrém valakit látott azonnal. Az öltözete olyan volt, mindig volt valami olyan kis műszaki cucc nála, valami, ami nem mindennapos, ami nem egy általános dolog. Ő híres akart lenni, és ő erőltette azt, hogy mi igenis csináljunk játékfeltöréseket, csináljunk demókat, csináljunk sandboxot, hogy valamilyen módon hirdessük magunkat. És hát abban önnek igaza van, hogy
én a grafikához nem értek, én nem vagyok jó benne, nem tudok igazán szépen rajzolni. Nem, ő úgy mondja, hogy nincs jó ízlésem, de nem ízlés, egyszerűen nincs hozzá érzékem, hogy én ezt csináljam. Én nekem ahhoz volt érzékem, hogy a programokat megírjam, hát tényleg működővé tegyem úgy, ahogy kell, de hát amikor én ezt csináltam, ezt az ő gépen csináltam, vagy ő nála, és látta is, hogy hogyan kell csinálni, gyakorlatilag nagyon sok dolgot tőlem meg tudott tanulni, úgyhogy igazából együtt fejlődtünk, ő inkább a hardware-t adta hozzá, én inkább a szoftvert adtam hozzá, de a végén azért kialakult ez a dolog. Hát pont megnéztem a CSD-ben, a 30 körüli programot jegyeznek a nevünk, pedig ez csak 86 és 87, sőt, igazából lehet mondani, mondjuk 85-től 87 elejéig, ugye ez az Henry és Wick korszak, ami hát igazából jó volt. Én megmondom őszintén, hogy annyira nem éltem ebbe bele magam, hogy ez fontos. Ő viszont sokkal fontosabbnak és jelentősnek tartotta, hogy ezek készüljenek, és hát csináltuk. Aztán valahogy 87-ben benne megszületett az, hogy nevet változtatott, Frontway névre írta magát, és akkor igazából ezt ő már egyedül csinálta, tehát én kimaradtam belőle. De ennek nem csak ez az oka, tehát igazából nem vesztünk mi össze soha, hanem egyszerűen az élet szétsodort minket, mert történt egy olyan dolog, hogy ugye jártam én ebbe a Novotrade 2C üzlet alaksorában levő ilyen kis klubba, ahova néha-néha jöttek olyan emberek, akik mondjuk így nem minden, vagy nem állandó vendég voltak, hanem ilyen ritkán. És volt például egy svédországi ikerpár, ők nagyon jó pofák voltak, ővelük is lett kapcsolat, hát igazából engem nem tudtak fölhívni soha, hogy mikor jönnek Magyarországra, de az Andrásnak volt telefonja, őt föl tudták hívni. De nagyon érdekes, hogy egy teljesen együtt gondolkodó ikrek voltak, az egyik elkezdett egy mondatot, a másik fejezte be, és hát hoztak Svédországból játékot, és hát nyilván nekünk is volt olyan, ami nekünk nincs meg, úgyhogy jöttek és cseréltünk. Ő is egy jó kapcsolat volt. Ez később azért érdekes, mert egy évre rá egyszer hazaérek, nem voltam otthon, be van kapcsolva a Commodore, akkor már volt nálam Commodore, majd ezt elmesélem, hogy hogyan, és be van töltve egy International Karate játék, ami akkor jelent meg. De semmilyen adathordozó, semmi nincsen, csak fut. Szól, zenél. Kérdezem anyámat, hogy hát ez most mi? És mondja, hát itt volt az András, meg két valaki, és ők hozták, ők töltötték be, de nem voltak itthon, el is mentek. Hát kiderült, hogy a svédek voltak itt, ők hozták Svédországból ezt a programot, és ők meg jól megvicceltek engem azzal, hogy betöltötték, játszhattam vele, de hát nem lett meg. Persze nyilván az Andrásnak meg lett, és majd később nekem is. De hogy ez egy jó pofa dolog volt. Na mindegy, visszatérve a Novotrade-re, járt oda le egy Szatmári Ferenc nevű ember, aki így érdeklődött mindig, hogy milyen programok, soha nem kért semmit, nem volt neki Commodore 64-e, de mindig érdeklődött, hogy mutassak új programokat, hogy mi az, mik vannak, és az egyik ilyen alkalommal mindig kérdezte, hogy repülésszimulátor van-e. Az egyik ilyen alkalom, amikor jött, és hogy van valami új program, minden, van repülésszimulátor, mondom, igen, most kaptam meg a Spitfire 40-et. Hogy betöltöm, megmutatom neki? Megmutatom, betöltöm, és így mosolyog a feje, zenéssek a listát, és megy a lista, és ott van a nevek között az ő neve. Szatmári Ferenc a készítők között. Te mondom, Feri, betegeződtünk. De mondom, Feri, hát ezt te csináltad ezt a programot? Azt mondja, hát nem ő kódolta, de hogy a Spitfire repülőnek a dinamikáját, meg a működését, azt ő gyakorlatilag, hát a végigjátszásban szóba kerül ez a játék, ott rögtön az elején ezzel indul az a jelenet, és hát gyakorlatilag ő volt az, aki a repülőgépnek a mozgását, hogy hogyan a kokpitot, hogy hogyan kell irányítani azt a részt, azt ő találta ki. Nem ő fejlesztette le, de ő adta az instrukciókat. És hát jót rögtünk rajta, tehát vicces, hogy saját programját nem láttam, mert ezt Angliába adták ki, Magyarországon nem jelent meg, és ő nem látta a működőkész verziót, úgyhogy az, amikor készen van, az hogy töltődik be. Hát mindegy, lényeg az, hogy meg tudtam neki mutatni, és vagy ekkor, vagy egy alkalommal később mondta nekem, és gyakorlatilag ez szerintem az életemnek az igazi nagy fordulópontja, hogy van egy cég, akinek nagyon kellene egy Commodore programozó, és hogy nem akarok esetleg, hogy nincs kedvem. Hát mondom,
nem tudok semmit róla, de így látatlanul azt mondom, hogy persze, hogy akarok, csak már egy baj van, hogy én mondom, hát középiskolába járok, 4., hát még érettségi, stb. Nem, az nem baj, nem baj, nem baj, akkor mindjárt szól a tulajdonosnak, furcsa volt, és akkor beszéljen meg vele. És akkor ott vártam egy fél órát a Novatrétbe, és akkor jött le, és mondta, hogy na, megjött, úgyhogy... És megjelent egy ember, egy tálca süteménnyel, amit lerakott ott az üzletbe, és mondta az eladó lányoknak, meg akik ott az jó páran 10 is dolgoztak, hogy nektek hoztam, egyétek. És így néztem, mondom, hát ilyet én még nem láttam. Hát a példaképem lett, Márton Istvánnak hívták őt, gyakorlatilag egy gazdag ember volt, és elképesztően önzetlen. Tehát valami félelmetes. És mondtam neki, hogy hát én nagyon szívesen jövök dolgozni, de mondom, miért kell kérni, vagy mi ez? És mondja, hogy hát ők egy hardwarefejlesztő cég, és Commodore 64-hez elkezdtek gyártani memóriabővítőkártyát, tehát elkészül a memóriabővítőkártya, de bedugják ők a Commodore-ba, az nem látszik, hogy bedugták. Tehát, hogy a Commodore azt nem ismeri föl, hogy valamilyen módon ezt kellene kezelni, meg egyáltalán tesztelni, hogy működik-e jó vagy nem. És hát tényleg így van, hogy a Commodore 64 Basic-ben meg a kernelben egy memóriabővítés nincs lekezelve, tehát azt úgy kell megírni a programot, hogy a memóriabővítőt is használják. Erre meg volt a módszer. Én a RAM-tesztet írtam, szépen működtek egyébként a memóriabővítés, csináltak fröccsöntött házat hozzá, dinamikus RAM-mal bővített a 64 kilobájtot többre, persze ez lapozható volt, nem egyben átszódott. Persze hát nyilván igen mondtam, és mondta, hogy semmi gond, hogy én iskolába járok, érettségizzek le, és akkor hivatalosan fölvesznek dolgozni. Nagyon fontos, akkor még, hát ez a szocializmus 86, tehát ott nem lehetett magáncég, nem létezett ilyen. Ez egy GMK-s ilyen társulás volt, és én már előtte is ugye bejártam oda, és ez volt az első pillanat, amikor végre hozzájutottam egy Commodore 64-hez úgy, hogy hazavihettem. Sőt, ott rögtön hozzájutottam egy floppyhoz is. Egyébként a Márton István, a Rényi Gábornak nagyon jó barátja volt, összejártak, és nyilván így lett a kapcsolat, és így kezdett ő memóriabővítőt gyártani, gondolom kiderült, hogy erre szükség van. Ő meg ugye egy olyan cégbe dolgozik, ahol elektronikát fejlesztenek, hát miért nem? Hát ez a cég igazából nekem nagyon-nagyon sokat jelentett, mert én szerettem az elektronikát, ugye ez már az elején, mikor mondtam, az iskolában rádiót építettem, engem ez mindig érdekelt. Mindig érdekelt, hogy működik a Commodore 64, mi van benne, mitől működik, de hát nyilvánvaló, hogy nagyon sok információm erről nem volt. Viszont amikor elkezdődött ez a memóriabővítős dolog, akkor én ott mérnök emberekkel kerültem össze. Komoly emberek voltak, komoly cégektől, a mikroelektronikai vállalattól jöttek, volt olyan, aki a Vidám Park játéktermének volt a szervizvezetője, tehát olyan embereket szedtek össze, akik ezt tényleg értettek, és volt egy Bogdányi Béla nevű ember, aki elképesztően szeretett tanítani. Tehát nekem az nagyon-nagyon sokat jelentett, hogy ő akár munkaidő alatt, akár munkaidő után, akár órákig magyarázott egy-egy elektronikai kapcsolást, hogy az hogyan működik, a ramokat, a dinamikus ramok frissítése, stb. Tehát olyan dolgokat, amik nagyon-nagyon-nagyon messze voltak tőlem. Elkezdte elmagyarázni az IC-knek a működését, rájöttem, hogy kétfajta elektronika alkatrész létezik ilyen IC szinten, az egyik az analóg IC-k, amik erősítők, hangerősítők, stb., illetve a digitális IC-k, amik pont úgy működnek, ahogy a program digitálisan kezelik a jeleket. Ez egy viszonylag könnyen fölfogható dolog volt számomra, tehát a programozás után nem volt nehéz megérteni a digitális áramköröket, és nagyon hamar bele is tanultam. És hát a többiek is mind-mind próbáltak engem pátyolgatni, hogy én ezt egyre jobban értsem, nagyon tetszett, nagyon szerettem. Úgyhogy, ja igen, hát az nagyon fontos, hogy tele volt a cég katalógusokkal, úgyhogy akármilyen alkatrész, elektronika alkatrész érdekelt, hogy hogyan működik, ki tudtam nyitni, egy angol nyelvű katalógusok volt, de ki tudtam nyitni, meg tudtam nézni, és így sikerült ezt is. Tehát amikor már a szoftvert gyakorlatilag már megtanultam, már készségszinten tudtam kezelni, akkor jött ez egy újabb dózis volt, hogy a hardvert is megtanulni, és én ebbe is beleástam magam elég erőteljesen. Volt kitől kérdezni, és volt is lehetőség arra, hogy ők válaszoljanak. Még visszatérve a Commodore 64 programozásra, ott volt egy pár olyan programozói fogás, vagy olyan új program, ami megdöbbentett, amire azt mondtam, hogy hát ezt elvileg nem lehet megcsinálni, ez mégis hogyan történik. És az első ilyen dolog, az még 85-ben egy 64R nevű német magazin volt, egyébként ebben ez a 64R-ek ezek eljutottak hozzám, azt már nem tudom, hogy milyen módon. 85 decemberében megjelent egy cikk,
ahol egy német programozó fiú, egyébként körülbelül velem egyidős, tehát ki tudta tenni a sprite-ot a keretre. Ami ugye elvileg a Commodore erre nem képes, nem alkalmas. Ő azt csinálta, hogy a PAL és az NTSC játékokkal valamit babrált, és ott valahogy rájött erre, hogy hogyan kell megoldani, hogy a sprite az ne kapcsolódjon ki, amikor a kereten is megjelenjen. Ez egy úgy ilyen irány volt, hogy most olyan dolgokat is lehet csinálni, ami sehol nincsen dokumentálva, ami nincsen leírva, de mégis látványos, mégis, és hát persze nyilván utána, amikor ez publikálódott, nem mi találtuk ki, onnan átvettük az első. Ott volt a kód, be kellett gépelni egyébként, tehát úgy sikerült először ezt ténylegesen megvalósítani, hogy a 64R-ben ott volt a gép, kód be kellett írni, de működött, és tényleg tudta, hát rögtön rá is jöttünk, hogy hogyan működik. Most, hogy rájöttünk, vagy rájöttem, hát itt már ezt már nem tudom igazán eldönteni, hogy itt hogy, de egy biztos, hogy van olyan demónk az Unreal, ahol a sprite a kereten van, tehát ezt valahogyan már akkor meg tudtuk csinálni. De ezt ilyen hyperscreen-nek hívta ott az a cikk egyébként. De nem csak ez volt érdekes, hanem voltak a Commodore processzornak, 6510-esnek voltak nem dokumentált utasításai, amik ugyancsak nem voltak leírva. Most ha az ember egy ilyennel írt kódot, akkor hiába volt egy disassembler, hiába tudta olvasni a kódot, tehát ez az utasítás értelmetlennek tűnt, de valójában pedig ténylegesen a processzorban végrehajtott valamit. Hát ezeket is ugye kiteríteni, kitalálni, ez is egy érdekes dolog volt. Én nem tudom, hogy Henri ebben foglalkozott, de már engem ez nagyon érdekelt, úgyhogy én ezzel is foglalkoztam. Aztán a kazettáról való betöltés a Commodore-ba az azért volt érdekes dolog, mert mindig letiltotta a képernyőt, és úgy töltötte abba a programokat, és hát ez kellett valamilyen módon, hogy az időzítés precíz legyen, ugye, hogy a hangot jól tudja beolvasni a kazettás magnon, ez kazettás magnos töltés, és akkor egyszer csak jött egy olyan gyári játék, ami elindult, és egyszer csak visszaadta a képernyőt, betöltött egy képet, és közben töltött be. Ez is egy olyan dolog volt, hogy hát ezt hogy oldották meg? Hát a Commodore nem tud úgy betölteni, hogy képernyővel kazettáról, mert ez lehetetlen. Hát valaki megoldotta, kitalálta, ezt is meg kellett fejteni, hogy működik. Ez is egy nagyon fontos dolog volt. Aztán még egy meglepő dolog. Amikor a Commodore teljes memóriát az ember kimentett, az 202 blokk volt a flopin, ott blokkba számolták a méret. 202 blokk volt. De volt egy játékom, 202 blokk, betöltöttem, gyönyörűen működött, és megkaptam külföldről 150 blokk méretben. Elmondom biztos, hogy valamit elrontottak, valamit kihagytak belőle, ez nem fog működni, ez rossz lesz, de tökéletesen működött. Mondom, ez hogy a fenébe történt? Vicces, a mai nap ez egy olyan programozói fogás, ez nevetséges, hogy akkor az ember erre nem gondolt, de én nem volt előtte, tehát ez volt az első ilyen, amikor eszembe jött. Hát össze volt tömörítve, Scrunchernek vagy Packernek hívták ezt a technológiát, amikor az azonos bájtokat nem egymás után letárolta, hanem megmondta, hogy hány darab van belőle, és akkor sokkal kevesebb helyet foglalt el. Ez is egy érdekes dolog volt, amikor szembe jött. Persze rögtön utána, amikor ezt már láttuk, hogy ilyet lehet, akkor már onnantól kezdve nekünk a 64 kilobájt az megnyílt, sokkal nagyobb terület volt valójában, mert egy-egy grafikát pillanatokat össze lehetett kicsire tömöríteni. Hát persze utána a demók, meg minden, akik utánunk jöttek, azoknak ez már készségszintű dolog volt. Nekem ez is egy nagy felismerés volt. És volt még egy utolsó dolog, ami ugyancsak 86-ban történt. Jött egy Kung Fu Fighting digitalizált zene, úgyhogy a Commodore 64 úgy szólt, mint egy magnó. Tehát nem a seed chip zenélt, ahogy az összes addigi játék, hanem konkrétan énekhang szólalt meg belőle. Hát nyilván ma ugye azt mondta, hogy képdigitalizálás, vagy hangdigitalizálás, ez egy tök természetes bevett dolog, hát akkor ez egy döbbenet volt, hogy szól, igaz, hogy nem tudom, 10-12 másodperc volt az egész, annyi fért bele a 202 blokkos memóriába, de akkor ez is egy ilyen nagy flash volt. Tehát ezek mind olyan pillanatok, amikre így szívesen gondolok vissza, és persze ma már így nem tűnik komolynak, de akkor abban a pillanatban ez mind egy ilyen felismerés volt, hogy ilyet is lehet. Ez is létezik, tehát hogy fejlődött a technológia egyre jobban. Ez a cégnek a tulajdonosa az István, egyszer bejött a műhelybe, ahol egyébként dolgoztunk, és mondta, hogy kellenék, mert van egy idős ember, akinek segítenem kellene a komodorozásban. És én mondtam, jó, hát idős embert én még nem ismerek egyet csak, aki komodorozna, de hát menjünk, aztán nézzük meg. És a Kálvin térnél lakott egy Hetényi Ernő nevű úr, 74 éves volt,
volt egy SX64 számítógépe, ami egy képernyő drive Commodore 1-be építve, egyébként ez egy marha drága dolog volt eleve, és bemutatkozott, hogy ő kicsoda, elmondta, hogy ő azt szeretné, hogy a saját könyvtárát, ami neki van, azt szeretné katalogizálni és kereshetővé tenni a számítógépen, és hogy hát ő nem tud programozni, azt szeretné, hogy ezt valaki elkészíteni, vagy valaki ebbe segítene, és hogy ezért keresett meg. És mondta, hogy ő egyébként az egyetlen magyarországi láma. Tehát, hogy ez a buddha vallásban, hát egyébként az ő neve egy nagyon híres, elképesztő dokumentációt gyűjtött össze erről a buddha dologról, és ő volt az egyetlen ténylegesen felszentelt láma, vagy nem is tudom mi a jó szó erre, és ő vele kialakult egy érdekes kapcsolat, egyébként 74 évesen szerintem van olyan 45-50 év körüli hölgyel élt együtt, aki nem tudom, hogy felesége volt, vagy nem, de szóval ez is, tehát egy olyan meglepetés volt, hogy valaki 74 évesen akar megtanulni komodorozni, ráadásul ugye egy ilyen vallásos irányból közelíti meg a dolgot. Jó párszor voltam náluk, nem volt telefonunk, még akkor se, levélben kommunikáltunk, megírták a levelet, föladták, és akkor én tudtam, hogy mentem hozzájuk megbeszélni. Tehát gyakorlatilag kérték, hogy menjek. Segítettem nekik, igazából nem hiszem, hogy ez elkészült teljesen ez a dolog, valamit összeraktunk, de mindenképpen egy érdekes dolog volt nekem akkor, hogy a kor az nem feltétlenül számít itt. Tehát, hogyha valaki nagyon idős, de érdeklődik, ha nyitott rá, és hát ebbe az időbe erre eleve ennyi pénzt vakon rááldozni, amennyibe egy ilyen SX64 került, az nagyon-nagyon drága volt akkor. Hát egy ennél a cégnél, ahol dolgoztam, itt szépen megtanultam a hardvereket, és a hardware működést, és hát a Commodore 64-et is lehetett bővíteni különböző módokon, és ebből az egyik, és szerintem talán a legjobban használható bővítés az egy ilyen Fastload nevű kártya volt, cartridge, ami Epix gyártmány volt az eredetie. Hát, hogy került hozzánk, nem tudom, hogy maga az eredeti kártya hogy került hozzánk, de egy nagyon-nagyon egyszerű kapcsolás volt, nagyon könnyen lemásolható, nem volt semmilyen titok rajta, gyakorlatilag ugyanúgy működött minden Commodore kártya, tehát semmi extra nem volt benne, egy program volt benne, ami nagyon jól működött. Azt tudta, hogy ha a floppyról egy katalógust akart az ember kérni, akkor nem kellett betölteni a katalógust, tehát a memóriát nem írta fölül, csak kilistázta, illetve volt benne egy gépi kódú monitor, amit megint csak azért volt nagyon jó, mert ha az ember bele akart nézni a gép memóriájába, akkor nem kellett egy monitort külön betölteni, ami elfoglalt valami helyet, hanem a cartridge-ból futott, és nagyon jól lehetett a memóriát vele böngészni, nagyon jól lehetett, egy elképesztő segítség volt. Általában mindegyiken volt egy reset gomb is, ami direkt arra szolgált, hogy az ember kireszetelje a programot, és akkor ott maradt a memóriában. A Commodore 64 ez egy nagyon érdekes dolog, dinamikus RAM-ok vannak benne, amik elvileg frissítés nélkül felejtenek, tehát jól volt megszerkesztve ez a része is, a videóchip, a VIC chip, tehát itt a VIC chip az csinálta a dinamikusan frissítést, ha a processzort kireszeteltem, attól még a frissítés tovább ment, ezért nem hibázott bele a memóriába, és ezért gyakorlatilag a reset után benne maradt a programot. Lehetett erre védelmet csinálni, voltak olyan programok, hogy kireszeteléskor kinullázták a teljes memóriát, de nagy programok nagy része egyszer reset után ott maradt, majdnem, hogy azonnal kimenthető volt a memóriába, tehát ez nagyon könnyű volt némelyik programhoz belenyúlni, vagy akár kimenteni ezáltal. Na mindegy, szóval a lényeg, hogy ezt a kártyát, tehát ott az a hardware tudással, amit én akkor összeszedtem, simán tudtam készíteni, és hát nem azt mondom, hogy óriási mennyiségben, de az ismertségkörömben azért adtam el belőle. Inkább talán segítség volt, de egyébként gyorsabban töltött, kb. 5-szörös sebességgel töltött be egy programot a floppyról, mintha ez nem lett volna. Tehát mindenképp egy jó, hasznos tool volt, de igazából rögtön utána megjelent egy SpeedDOS nevű bővítés a Commodorehoz, ami már hardveres bővítés volt. Egyébként ezt a kártyát rajtam kívül szerintem jó páran árulták, mert ez egy akár meg is lehetett venni, akár hogyha valakinek volt affinitás, azzal le is tudta gyártani. Viszont ezt a SpeedDOS, ez egy egészen más történet. Itt már komoly forrasztási tudásra volt szükség, hogy ezt az ember akarta csinálni. Ez úgy működött, hogy a Commodore 64-nek a kerneljét
kernál, pontosabban rosszul mondom, kernál az a Linuxban van, kernálját ki kellett forrasztani, ez egy IC volt, egy 24 lábú IC, és annyi memória területe volt, amennyit, hogyha EPROM-ban szerettem volna, ami ugye kapható alkatrész volt, tárolni, ott 28 lábú volt az EPROM IC. Tehát nem lehetett egy az egybe a helyére betenni, kellett egy adapternyákot készíteni, nyomtatott áramkört, ami segítségével a Commodore-ba be lehetett ezt az EPROM-ot tenni, illetve hát ha már így csináltuk, akkor általában az volt a technológia, hogy akkor már kapcsolhatóvá, hogy az eredeti kernál is működjön, meg a SpeedOS kernál is. Ugye ez volt a Commodore 64-nek a oldali átalakítás, de át kellett alakítani a drive-ot is. Ott úgy emlékszem, hogy egyébként az ottani operációs rendszere, ami futott a floppyban, az talán foglalatban volt, de volt egy VIA nevű ilyen kommunikációs chip, aminek voltak szabad lábai, amiket nem használt semmire, és oda egy párhuzamos kábelt kellett vagy fölforrasztani, én ilyen foglalatot tettem alá, és úgy vezettem ki, és ezt a párhuzamos kábelt, ez 11 vezeték volt, ezt át kellett vezetni a Commodore 64-nek a user portjába lehetett bedugni, és akkor gyakorlatilag a floppy és a gép közötti kommunikáció az nem egy soros kábelen, hanem párhuzamos kábelen történt, ami egy elképesztő nagy gyorsulást okozott. Hát mondjuk az volt a gond, hogy ezzel én foglalkoztam elég erőteljesen az ilyen átépítésekkel, tehát ebből azért nagyon sokat megcsináltam, de azért az a probléma létezett, hogy a Commodore oldalon is a userportnak egy CIA nevű chipje volt, ugye a floppyban egy VIA nevű chip, és bármelyiknek az a 8 portja a véletlenül hibás volt az IC, mert valami rosszat bedugtak már a Commodore-ba, vagy eleve gyártáskor egy rossz IC volt. A működés nem befolyásolt egész addig, amíg valami perifériát rá nem dug az ember, de tehát előfordult az, hogy beépítettem a SpeedOS-t, és nem működött, nem töltött gyorsan, hát akkor vagy a VIA oldali chip, vagy a CIA oldali chip hibás volt, akkor azt meg kellett venni. Egyébként volt Magyarországon utánpótlás Commodore alkatrészekből, hogy nem volt nehéz, csak hát akkor ugye kellemetlen volt, hogy az ember azt mondta, hogy figyelj, rossz a gép, sajnos hiába építettem, mert nem fog működni. De ez már egy határozottan jobb bővítés volt. Nem a programok feltörése, keresése, monitorozása irányába, hanem a használatban, hogy tényleg nagyon gyorsan lehetett betölteni, és még egy előnye volt, hogy ehhez a SpeedOS-hoz írtak másoló programot, ami azt tudta, hogy sokkal gyorsabban lehetett egy floppy lemezt lemásolni ennek a segítségével, mint hogyha csak egy normál másoló programmal. Tehát itt pillanatok alatt most nem tudom, hogy hány másodperc alatt lehetett egy floppyt beolvasni, és utána visszaírni aztán ugye nyilván akárhányszor, tehát egy nagyon jó kedvelt bővítés volt, tehát én leginkább ezzel foglalkoztam. De még ezt is lehetett fokozni, mert létezett egy Professional DOS nevű bővítés is, ami egyébként ugyanez, mint a SpeedOS, párhuzamos kábel összekötve a userport a géppel, de a processzor alá, ez a 6502-es processzor volt a floppyban, 1541-esben, az alá egy panelt kellett betenni, és hát az a panel csinált valamit. És minden IC le volt kaparva. Eddig én, amikor valamit idézőben le akartam másolni, meg akartam fejteni, hogy működik, az nem találkoztam azzal, hogy az IC-kre fölírt számok, azok ne lennének rajta. Hát én fogtam, elővettem a katalógust, megnéztem, mit csinál, értettem, hogy működik. Na itt az volt, hogy minden lecsiszolva. Tehát azt tudtam, hogy a processzor a 6502, de minden más az, és akkor hát itt ezt valahogy ki kellene találni, mert ez egy még szuperabb, még gyorsabb, egyébként tényleg ez még a SpeedOS-nál is egy nagyságrendel gyorsabban lehetett a Commodore-ra tölteni, és hát nem tudom, hogy az eredetiét, azt az első darabot honnan sikerült megszerezni, de minden esetre volt nekem egy ilyen, és hát én tudom, nyúztam a cégnél a kollégákat, hogy hát azért mégiscsak ők a hardveresek, ők a profik, hogy valaki szálljon meg engem, és irányítson engem, hogy mit csináljak. És mindenki csak röhögött rajtam, nem foglalkoztak vele. Aztán volt egy kisfőnök, Vizi Gábornak hívták, ő egyik este mondta, hogy na add azt a panelt, hazaviszem, aztán megnézem, mi van rajta, és másnap reggel jött, és egy komplett rajzot adott nekem, amiben kirajzolt az egészet. Úgy működött, hogy az 1 MHz-es órajelet, amivel a 6502 működött, olyan sebességgel működött, ott egy frekvencia duplázó áramkör volt, és ezért volt ezt nagyon nehéz megérteni, mert egy frekvencia duplázást nem könnyű megcsinálni. Tehát az egy nyilván egy elektronikai fogás, kapcsolás, technikai fogás, de nem annyira triviális, hogy na mindegy, lényeg az, hogy az nekem akkor nem volt egyetlen, plusz volt egy RAM, egy statikus RAM rátéve, ami pedig arra volt, hogy ilyen tárolta gyakorlatilag a floppyról beolvasott adatokat. És akkor ez ténylegesen azt tudta, hogy valós időben tudta a floppy
levő adatokat dekódolni és küldeni át a 64-be, mert egyébként a 1 MHz-es órajellel a 6502 nem volt hozzá elég gyors. Tehát ott ténylegesen a floppyra írt adatokból, amíg a bájtok előálltak, az több körülfordulás volt. Itt viszont valós időben gyorsan lehetett. Hát ez volt az igazi tökéletes bővítés, és nekem ezután, hogy ő ezt visszarajzolta és elmagyarázta, nekem ezt is sikerült utána már. Ebből nem, ez egy drágább dolog, és volt már alkatrészigényes volt, meg igazából nem is nagyon, akinek volt speedos már nem nagyon akart erre költeni, de az igazán gurmenek, akik nagyon, azok azért szerették volna, hogy a maximum, amit lehet sebességben elérni betöltés, az legyen meg nekik. Azért párunknak volt. És nekem ez azért volt nagyon érdekes, mert itt megint egy olyan dolog jött szembe, ami megint elgondolkodtatott, hogy a hardvert is föl lehet úgy hackelni, mint a szoftvert, hogy nem tudom mi az, nem tudom, hogy mi a hardware, de mégis föl tudom törni, mégis meg tudom a működését állapítani, és hát ez elindított ezen az úton, hogy én ezt is szeretném. Ha már Commodore-on föl tudom törni a programokat, meg tudom nézni a védelmeket, már gyakorlatilag tényleg nagyon könnyedén ment ez, akkor ugyanezt szeretném elérni a hardware-be is. Még volt egy dolog, ami létezett ilyen hardware bővítés a Commodore-hoz, azt ICEPIC cartridge-nak hívták, ez is valahol 85-86 tájékán jelent meg, én erre nagyon haragudtam. Ez azt tudta, hogy volt ott egy kapcsoló, és a programot betöltötte az ember, a kapcsolót átkapcsolta, egyébként nekem ilyen nem volt, ezt a világba forgalmazták, azt hiszem a Datel volt az a cég, aki ezt elkezdte gyártani, és úgy emlékszem, igen, és azt tudta, hogy kapcsolat átkapcsolt rajta az ember, akkor megmerevítette abban a pillanatban azt a programot, ami éppen futott, és utána a floppyról be kellett tölteni egy ilyen felhasználói programot hozzá, és ki lehetett menteni a futó programot egy floppy diskre abban az állapotában, ahogy az volt. És ebben az időszakban, amikor ez a kártya megjelent, akkor külföldről özönlött be ezek az ilyen jellegű törések, amik nem rendesen megcsinálta. Tényleg csak annyi, hogy az ember bedugta a kártyát, átkapcsolta, kimentette, már küldte tovább. Ugye, ahogy ez a program cserebere ment, nagyon sok ilyen törés volt az első időkben, és engem elképesztően bosszantott, hogy hiányoznak a betöltőképernyő, hiányoznak az elejéről azok tehát egy program úgy volt komplet, hogy betöltődik, van egy kezdőkép, van egy kezdőzené, ne adj Isten, ha már olyan, akkor valami. De ez nem, ez csak annyi, egy kék képernyő volt, bum, és elindult a játék. Engem nagyon zavart, nem szerettem. Nem is nagyon terjedt el, mert minden programot azért idővel ezek a külföldi hacker csapatok föltörtek egyébként rendesen, és akkor ezeket az IcePic-es töréseket letöröltük, gyakorlatilag ez nem volt értéke semmi, de voltam program, ami először így jött meg. És egyébként nagyon sokszor nem is volt jó, tehát még akár hibás is volt, nem tökéletesen végezte a dolgát ez a kárt is. Később aztán létezett még egy Final Cartridge nevű kártya, az már 87-ben jelent meg, és igazság szerint ez a 87 már az időszak, amikor én már nem annyira akartam a Commodore 64-jel foglalkozni. Az utolsó programom, amit Commodore 64-re idézőjelben írtam, és végül is aztán ez nem jelent meg, nem került ki, és éppen ezért nem is elérhető ma, az egy Sandbox 4-es lett volna, illetve hát ez elkészült, én ezt elkészítettem, és amikor kész volt, akkor annyira nem izgatott a dolog, nem érdekelt, és ezért a beleírandó szövegeket, üzeneteket, azokat még nem készítettem el, mindig vártam vele, hogy majd megcsinálom, aztán sose csináltam meg, és ezért nem lett publikálva, gyakorlatilag csak egy nyersen működő sandbox volt, ami 4 darab játéknak azt hiszem, hogy Martin Galway játéknak Martin Galway által készített zenék voltak beletéve, és egy olyan videóeffekttel volt a játéknak a képe áttüntetve, amit igazából már ugye akkor az Amiga megjelent egyébként, amit Amigán lehetett látni ilyen effektet, és én ezt ilyen sprite-okkal megoldottam, leprogramoztam, szerintem elképesztően jól sikerült, tényleg tökre sajnálom, hogy ez nem került közkézre, és nincsen ma fenn a CSD-ben, mert egy jópofa dolog volt, ez a 4 zene volt benne. Azért is volt érdekes, nehéz volt beletenni a 4 zenét, mert ezek sok memóriát foglaltak,
a lejátszó programunk se volt egyszerű, plusz még a képeket is beletettem, plusz még ezeket az effektet. Ez egy jól sikerült dolog volt. Ez igazából egy kis fricska lett volna az Andrásnak, hogyha ő már így külön vált, akkor én azért csak még egy utolsó sandboxot így egyedül megcsinálok. Hát kész volt, aztán mégse lett belőle semmi, de el nem bánom, illetve olyan értelemben bánom, hogy tök jó lenne ilyen leletként, de hát egyébként igazából magamnak bizonyítottam, hogy meg tudtam csinálni, és ennyire nem vártam azt, hogy ez bárki elismerje, vagy egy elismerést kapjak érte. Nem volt fontos. Csak az volt, hogy szerettem, betöltöttem párszor, megnéztem, zenélt, jó, írjuk bele a szöveget, nem írtam bele, nem lett kész soha. 86 év végén is volt egy Bitlet karácsony, az december elején volt ilyen 10-e tájékán, és az is egy jól sikerült rendezvény volt, ami érdekes volt, hogy amíg a rendezvény tartott, az idő alatt volt egy rádióadó, ami programokat sugározott, és azt lehetett gyakorlatilag, ha valaki rádión fogta, akkor azokat a programokat ki tudta menteni. Én megmondom, hogy nem tudom, hogy Spektrum programok voltak, Commodore 64 programok, mert én ott voltam, nem foglalkoztam a rádiózásra, de hogy valakiben fölmerült ez az ötlet, hogy rádióadás programokat fog sugározni, és azt hiszem volt egyébként a tévében is valami műsor, aminek mindig úgy volt vége, hogy ilyen csibogással valami programot sugár, ki is írták, hogy itt nem a tévé romlott el, aki nem tudta, hogy miről van szó, hanem hogy egyszerűen programsugárzás történik, és hát ugyanez volt. Úgyhogy 87-es év elején én megszereztem a jogosítványomat, tehát mindenki szerettem volna, hogy legyen jogosítványom, és március tájékán kaptam meg készhez, és március tájékán volt Miskolcon egy számítógépes találkozó valami. Már nem emlékszem egyébként a nevére, teljesen a maga a találkozó, azt hiszem, hogy lényegtelen nem sikerült, tehát messze nem volt olyan, mint itt a budapesti találkozók, valami volt, de nem volt az a nagy bőrze, amire így az ember számított volna, de úgy voltunk vele, hogy ha lesz ez a találkozó, akkor menjünk le, és akkor egy 2 napos buli legyen, nekem megvan a jogosítványom, és akkor a csapatot tudom vinni, és hát akikről beszéltem, ők ugye ültek az autóba, 5-en fértünk el benne, úgyhogy lementünk Miskolcra, az első egyedül utam volt, apám odaadta az autót, tehát nem volt ezzel gond, nem voltam veszélyes vezető, vagy hogy mondjam, hát akkor gyakorlatilag új, friss jogosítvánnyal, de mindig is apám autószerelő volt, és én mellette ülve, tehát így éreztem én azt, hogy kell autót vezetni, nem félt nekem odaadni. Az a lényeg, hogy elmentünk, és hát ki kellett venni egy szállodaszobát. Hát én voltam csak, meg az Henri, mi voltunk ketten csak 18 év fölött. Úgyhogy hát bementünk ketten, és kivettünk ketten egy szállodaszobát, mondva, hogy hát akkor ott alszunk, és akkor reggel ugye, hogy kezdődik ez a szoftver találkozó, hogy számítógép találkozó, akkor majd oda megyünk, és rajtunk 5-önkön kívül még többen jöttek vonattal is le, tehát még más embereket is érdekelt, valahogy ez így meg lett szervez a kis csapat. És lényeg, hogy a szobába aztán utána szépen lassan fölsündörgött mindenki. Úgyhogy tele volt a szoba, kibéreltünk egy szobát, és ugye ez a sok gyerek, hát ez őrjöngött. Hát ugye teljesen elszabadultak a dolgok. Annyira, hogy én így mondtam, hogy hát ez az én felelősségem. Én ezt nem bírom tovább, én elmegyek. András maradt, ő bírta. Én nem, úgyhogy lementem, kipakoltam a sok Commodore-t, meg mindent a fülbe, valamikor, hát nem hajnalban, de valamikor, és mondtam, figyelj, én elmentem, hagyjatok engem békén. Úgyhogy elmentem, de ugye furdalt a lelkiismeret, hogy hát mégiscsak nem hagyhatom őket ott meg a cuccok. És az a vicc, hogy visszamentem egy 20 perc múlva, tehát már átgondoltam, és minden ott volt még mindig a fűbe. Ezek fönt nem vették komolyan, hogy én tényleg el akarok menni. Így fogtam, leparkoltam, visszapakoltam a cuccokat, és vissza fölment, tehát nem, akkor rombolást egyébként abba hagyták, tehát azért annyi eredménye volt, hogy érezték, hogy ez egy kicsit túlzás, úgyhogy nem kellett kifizetnünk semmi károkozást, hála az égnek, de az érzés, ez csak azért ennyi érdekes, nem tudok magára a találkozóra visszaemlékezni, inkább csak ez volt, hogy a társaság elszabadult gyakorlatilag. Hogy mondtam, hogy voltak a Nikovics testvérek, ők 87-ben kaptak egy Amiga 1000-est. És gyakorlatilag ez azért volt jó, mert az Amiga az maximum kiállításokon távolról megtekinthető dolog volt, hozzá érni nem lehetett, egy annyira kuriózum új dolog volt. Ő neki meg ott volt, és úgy, ahogy eddig jártunk hozzájuk, most is oda mentünk, most amigázhattunk. Tehát, hogy elkezdődhetett, el tudott kezdődni az Amigával való ismerkedés. És bár
nem értettünk hozzá. Ott volt egy operációs rendszer, egy Workbench nevű operációs rendszer, ilyen kis demo programok voltak hozzá, szóval igazából nem volt hozzá semmink, de azt láttuk, hogy azért minőségben ez a Commodore-t nagyon-nagyon durván veri. Hangban is nagyon durván veri, grafikai teljesítményben is durván veri, és Commodore gép, úgyhogy mi ezt szerettük. Nekünk ez egy szimpatikus dolog volt, úgyhogy valamilyen módon azt mondom, öröm volt az, hogy van lehetőség az Amigához hozzájárni. Ugye ott már 3,5 szoros floppy drive volt. Még a céges dolgokat elfelejtettem, hogy ugyanebben az évben, 87-ben történt az, hogy a Novotrade-től kaptunk hát idézőben kölcsönbe, de valószínűleg olyan szándék, olyan célzattal a cég, hogy valamit csináljunk vele, egy PC-20-as Commodore gépet, ami gyakorlatilag a IBM PC-nek volt a Commodore verziója, DOS operációs, ez a 3.2-es DOS operációs rendszerrel. Először egy monokróm ilyen zöld monitor volt hozzá, aztán később egy CGA 4 színes monitorról ki lett cserélve, de hát igazából a Commodore 64 után is, és nem beszél az Amiga mellé téve, hát ez valami annyira ilyen bohóc dolognak tűnt, annyira nem tudtam komolyan venni, hogy igazából nagyon nem érdekelt. Sose gondoltam volna, hogy a jövő pedig ez lesz, de hát ott volt, rendelkezésre állt, és valahogyan azért mégiscsak az ember barátkozott vele. Létezett hozzá egy GW Basic nevű Basic program, úgyhogy ugyanazt, mint a Commodore-ba, ugye a Commodore-t az ember bekapcsolta, Basic programban jelentkezett be, lehetőség volt Basic-be írni bármit, itt meg be kellett tölteni a DOS alatt, és akkor lehetett Basic-be programot írni, de gyakorlatilag ennyi volt az összes, tehát nem nagyon létezett hozzá semmi. Az első PC-re most úgy mondom értelmes dolog, amivel én találkoztam, az volt, hogy valami újságban megjelent egy chip tesztelő hardware, és ahhoz egy program, amit ugyancsak ugye újságban volt, be kellett gépelni. És ez a program ez Pascalba volt írva. Na most hát az ember assemblerbe tudott, Basicbe tudott, mert ugye ez a Commodore-ból jött, hát Pascalban nem. És ott az egyik kollega, mérnök kollega összerakta azt a kis hardvert, hogy na, hát akkor most a programot megcsináljam én, hát az én dolgom legyen. És akkor elkezdtem begépelni. A Turbo Pascal programot meg valahonnan megszereztük, nem tudom hogyan, az egy DOS alól futó Pascal fordító program volt, és hát begépeltem a Pascal programot, hát sok oldal volt, tehát egy utálatos dolog volt, nyilván gépelési hibák hegyekbe, és amikor elindítottam, úgy állandóan kiírta, hogy hol vannak a hibák, mit kell megfejteni, de lényeg az, hogy én mire ezt a programot beírtam, gyakorlatilag megtanultam a Pascalt. Tehát így egy újabb programnyelvnek a tulajdonosa lettem, vagy tudója lettem. Egyébként ez a Pascal nagyon sokáig, ma már halott nyelv, de nagyon sokáig egy ilyen Delphi néven futott tovább, és azt sokan használták a PC, még azt mondom, még talán a 2010-es évekig, de 2000-es évek elején még mindenképpen, és egy viszonylag hatékony programnyelv volt, jó volt benne programozni, kedves volt benne programozni, tehát úgy megszerettem, úgyhogy ez volt talán az első ilyen PC-s dolog, ami a PC világába úgy vitt bele, hogy valamit ott is tudtam már alkotni, de viszont az jól látszott, hogy múlt az idő, a hardverek, a chip programozók és különböző egyéb eszközök, ezek mindenre jöttek ki. Tehát nem az Amigára, nem az Amig az játék maradt. A Commodore 64 ugye hát nyilván létezett, hiszen a Commodore cég zárásáig gyártották a Commodore 64-et, de azt már meghaladtuk, az Amigával azt meghaladtuk. És úgyhogy én úgy voltam vele, hogy jó, akkor munkára PC, játékra Amiga. Na, de hát nem volt Amigám, a cég meg hát bolond lett volna venni egy Amigát, mert ugye jó, hogy a Commodore 64-et megkaptam tőlük, és így ugye tudtam, nem volt saját gépem. Tehát ez az egész történet úgy néz ki, hogy nekem nem volt gépem. Tehát persze használhattam a cégét, tehát ha eljöttem volna, akkor vissza kellett volna adnom, mondjuk nem akartam eljönni, és hát terve volt véve, hogyha lehetőség lesz, venni fogok egy Amigát, de akkor még nem volt Amiga. Hát az 1000-es Amiga az egy nagyon drága dolog volt, és igazából ritka is, tehát nem forgalmazta senki. Még kellett egy év, azt hiszem, hogy 87 év végén, vagy valamikor akkor jelent meg az 500-as Amiga, ami aztán már egy úgy berobbant, mint a Commodore 64. A cégünkhöz jártak be többen különböző, hát idézőben ügyfelek, és az egyik egyszer hozott egy munkát, amit így felajánlott, hogy a cégünk készítse el, és ez az volt, hogy egy katonai lőtérnek
a bukóalak irányító rendszerét kellett volna megcsinálni, rádiós rendszert. És akkor ott összeült a csapat, és kitalálták, hogy ez hogy lehetne milyen módon. Gyakorlatilag ott a hardveresek nagyon jól értettek a rádiótechnikához, úgyhogy ők kitalálták, hogy milyen vevők lesznek. Maga az adó szerkezet egy ilyen nyakba lógó kis saját készítésű szerkezet, billentyűzettel, kijelzővel, és hát úgy döntött a cég, hogy jó, akkor ezt elvállaljuk ezt a munkát, és meg kell csinálni. Az első olyan fejlesztés, ami nem Commodore-hoz kapcsolódik, hanem egy teljesen új hardware, amivel még eddig nem találkoztam, az ez a lőtéri bukó alakirányító rádiós szerkezet volt, egy Z80-as processzorral tervezték, előtte egy Z80-ban nem programoztam soha, de az a helyzet, hogy addigra már ez egyáltalán nem volt probléma. Tehát az, hogy egy új processzor kicsit másképp működik, nem kicsit működött másképp, egészen különlegesen másképp működött, de nem éreztem azt, hogy ez probléma lesz, és a PC-re valóban volt Z80 fordító, tehát el lehetett kezdeni a programot írni, és hát nem is volt túl sok időnk, ott a rádióval ők nagyon sokat szenvedtek, hogy ez jól működjön, én meg ugye magát a vezérlést, a kijelzőt, hogy aki magát ezt a programot meg fogja írni, gyakorlatilag egy programnyelvet kellett alkotni arról, hogy elindul a háború, és akkor különböző bukóalakok följönnek, lemennek, és akkor hát ez egy harckocsi lőtér volt, tehát ilyen hadászati lőtér volt, úgyhogy ott nagy ilyen bukóalakokat kellett vezérelni. Egyetlen egyszer voltam ott, amikor elkészült, egyébként egy próbán voltam ott, úgyhogy ez ilyen Esztergom mellett volt valahol ez a lőtér. És hát ez volt az első olyan projektem, amit egyedül csináltam, egyedül szoftvereztem, és Z80-ban, egy teljesen ismeretlen rendszerbe, és működött, és sikerélmény volt. Tehát jó volt. Az az illető, aki hozta a munkát, az emlékszem, amikor mentünk oda a tesztre, akkor ott rettegett, ő vezetett, és ott rettegett a kocsiba, hogy figyeljetek, működjön, könyörgöm, működjön, mert ha nem, akkor engem visszavisznek katonának. Tehát így rettegett tőle. Ez szocializmus volt még akkor is, tehát igaz, hogy mi a legvége, de akkor is. És működött, jó volt, úgyhogy ez végül is egy sikerprojekt volt. Úgyhogy ez a 87-es év, ez körülbelül így nézett ki nekem. Volt egy saját projektem, megtanultam pár új hardware dolgot. 88. január 1-től lehetett külföldre utazni, meg világútlevél, megjelent ez a fogalom, hogy világútlevél, mert előtte ugye úgy volt, hogy lehetett keleti országokba menni a KGST-n belül, illetve lehetett nyugatra 3 évenként. De viszont 88. január 1-től megnyílt az a lehetőség, hogy mehetsz bárhányszor, világútleveled van, hát pénzt azt nem válthatsz, csak valami nagyon minimálisat, de hát több se kellett, tehát első gondolatom az volt, Amiga. Így lesz nekem Amigám, úgyhogy kiváltottam maximum pénzt, meg szereztem mindenhonnan mindenféle pénzt, és a USA haverom, ugye a Rubinstein Sándor, ő volt az, aki taxis volt autója, mondtam, hogy hát ő amúgy is megy Bécsbe, mert ő vesz ott programokat, és ez amit mondtam, hogy visszatérek rá, hát ott úgy nézett ki, hogy az osztrák hirdetési újságok ugyanúgy, ahogy Magyarország tele volt programhirdetéssel, ugyanúgy Ausztria is tele volt hirdetéssel, millió kis lakótelepi lakásban mindenhol hirdették az Amiga programokat, akkor már Amiga programokat, hogy lehet tőlük venni, de olcsó pénzért. És ugye miután az USA gyakorlatilag ezzel ő pénzt keresett, ezért ő neki fontos volt, hogy minél több ilyen program legyen, úgyhogy kimentünk, ő valamennyire angolul beszélgetett, ott az osztrákoknál ez akkor se volt probléma, úgyhogy szépen elmentünk 2-3 helyre, és összegyűjtött mindenféle programokat, és akkor mondtam, hogy jó, oké, de hát az Amiga mondta, hogy nyugi, majd holnap reggel, mikor nyitnak az üzletek, akkor majd megyünk és keresünk egy Amigát neked. Mert ugye én arra voltam, rákattam, hogy nekem Amigát, azt szeretnék. És akkor kocsiba aludtunk, reggel fölkeltünk, hát csóró magyarok, hát minden pénzünk örültünk, hogy van, tehát nyilván én minden forintot, minden shillinget arra szántam, hogy Amigát vegyek belőle. Úgyhogy reggel valami üzlethez oda mentünk, egy arab ember árult ott, és akkor hát egy német gyártmányú Amigát sikerült vennem. Úgyhogy gyakorlatilag 88-ig kellett ahhoz várni, hogy saját számítógépem legyen. De hát ugye mégiscsak az volt, hogy amikor hozom be a határon, azt le kell vámolni, és hogyha nem vámolom le, de elkapnak, akkor elveszik. Tehát ez így nézett ki. És én úgy voltam vele, hogy engem nem érdekel, mennyi a vám, de ezt tőlem nem vehetik el. Tehát engem nem érdekel, akármennyire is, de ne hülyéskedj, csempészük be, nem lesz semmi baj. Mondom, figyelj, nem, én bemegyek és beviszem a papírokat, és csinálok egy vámnyilatkozatot, mert én ezt nem tudom elfogadni, hogyha nekem ezt az Amigát elveszik. Hát én mindent erre tettem föl, hogy így lesz nekem Amigám, úgyhogy én tényleg levámoltattam tök normálisan. Ez is egy érdekes dolog, mert amikor ugye bementem a vámhivatalba, közölték, hogy túlköltöttem. Nekem ennyi pénzem nem lehetett. Hogy vehettem meg? És akkor mondtam, de hát benzinpénzek, de ezt nem költhettem el árura.
és akkor valami nagyon furcsa ilyen a Nemzeti Bankba be kellett menjek, ott valami engedélyeket kérni, én nem tudom, ilyen volt rá út, de hát ezt nem hirdették, hogy ezt meg lehet oldani, én valami pénzt fizettem valamiért, és akkor utána megkifizettem a vámot rá, az idézőben nem büntetés volt, hanem ott valami magyarázat volt, de lényeg az, hogy aztán így lett egy levámolt Amigám, úgyhogy féltem, nem mertem becsempészni. Pedig hát akkor abban az időben mindenki minden csempészet, de nekem ez nagyon kellett, mert éreztem, hogy ez PC-hez hozzájutok, Commodore 64-hez hozzájutottam, Amigához nem fog hozzájutni, mert cégek nem fogják megvenni, az egy játékgép. Hát és tényleg így is nézett ki egyébként, bár én hozzáteszem, hogy azért én ennek az Amigának nagyon sokat köszönhetek, mert nem kevés hardware gyártottam hozzá, mert oda aztán tényleg kellett, és azokat viszonylag jó pénzzel lehetett adni. Úgy kezdődött, hogy ugye elképesztő mennyiségű program dőlt Amigára. Ugyanúgy, ahogy a Commodore 64-re postán jöttek-mentek a programok abban az időben, Amigára ugyanezt történt, csak talán más közösség, vagy lehet, hogy párhuzamosan, mert nem. Azt hiszem, akik Commodore-oztak, azok inkább Commodore-ral foglalkoztak, az Amigások meg Amigával, és már nem nagyon volt átjárás. Én sem nagyon kapcsoltam be a Commodore-t már, nem kellett többet. Tehát az Amiga annyival előrébb járt, hogy azzal kellett foglalkozni, meg azt kellett megtanulni. Hát ez egy külön világ, egy 68 ezeres processzor, speciális, új speciális csipek, hát ez már nem úgy átlátható, nem könnyen átlátható, mint a C64-es volt, hogy az emberi agy azt képes fölfogni, hanem itt bizony ide dokumentáció kellett. Tehát ez volt az első pillanat, amikor megéreztem azt, hogy na azért itt komolyabb tudás van, ezt már nem lehet csak itt csuklóból, itt meg kell. És szerencsére már 85-ben megjelent a Databacker fordításban a 68 ezeres processzornak a leírása magyarul, tehát maga a gépi kódnak a megtanulása az egy viszonylag átvihető dolog volt, viszont az Amigának a speciális chipje és azoknak a regiszter és annak a működése, na az nem. És németül ugyancsak a Databacker, de azt ugye nem fordította le senki magyarra, jelent meg egy Amiga Intern nevű, illetve egyébként ez a C64-re is volt, csak a C64 internt azt lefordították magyarra, azt lehetett kapni, ugyancsak a Databacker, de Novotrade volt a Databackernek a magyar forgalmazója fordítás után, és ezt a Amiga internt ezt nem fordították le, úgyhogy ez nekem ilyen fénymásolatban, ilyen német nyelven volt meg, és én abból tanultam meg, hogy hogyan működik de ez terjedt így kézen közön, tehát mindenki másolta ezeket a interneket, mert hát ebből lehetett tudni, hogy működik a gép, mert egyébként nem lehetett tudni. Tehát ott tényleg annyira sok regiszter, annyiféle technológia, ahogyan működött Britter, Copper, hát ezek olyan szavak, amit most így nem tudok elmagyarázni, de ezeket meg kellett tanulni, és csak úgy lehetett. Én egyébként pontosan ugyanaz mondta, Commodore 64-en, ugyanúgy szétszettük a Amigás demókat, ugyanúgy megnéztük, hogyan írta más, és ugyanúgy megcsináltuk mi is. Tehát nekem is jó pár olyan Amigás törésem volt, ami elé betettem a saját nevemet, nem hivalkodóan, nem durván, de azért valamilyen módon. Nem tudom, ez talán egy ilyen kis pici visszatérés volt, vagy nem is tudom miért, de nem tartottam annyira fontosnak, de mindenki így csinálta, én is így csináltam. És az, hogy fölmerül az, hogy egyáltalán hogy jutottunk mi hozzá gyári programokhoz, még a Commodore 64-nél is igaz ez, hogy hát úgy, hogy azért voltak olyan gyári programok, amik védettek voltak, de le lehetett másolni olyan speciális másoló programokkal vagy technikákkal, és akkor gyakorlatilag ugye nem az eredeti lemez, nem a megvett gyári dobozos program volt meg, hanem a másolt program, de még a védelem rajta volt. És na ez az, amit föl lehetett törni. Hát és nagyon ritkán került hozzánk igazi gyári csomag. Most egyszer hozzám került egy Frankie nevű játék, ez még 64-es, most visszaugrok egy pillanatra, mert ezt elfelejtettem elmesélni. Egy Frankie nevű játék, aminek Frankie Goes to Hollywood együttes zenéje volt a zene benne, és hát egy elég ilyen furcsa játék volt, de ez is egy ilyen képernyővel töltős, novalódos volt, és egy pár napra kaptam csak kölcsön valakitől, és pont a Jagger átjött hozzám, és mutattam neki, és óriási kedvet kaptunk, hogy hát akkor ezt törjük föl. Egyébként meg volt már feltörve, de azt hiszem, hogy az a törés, ami volt, már nem emlékszem, melyik hacker csapat csinálta nyugaton, az hibás volt, tehát az lefagyott egy idő után a játék, csináljuk meg jól. És akkor elkezdtük csinálni, és hát gyakorlatilag az alatt, a délután alatt visszafejtettük még estében nyúlóan, és nekünk sikerült megtörni jól, és gyakorlatilag meglett. A Jaggerrel mi nem tettünk elé semmit, egyszerűen csak működővé tettük a programot. Aztán később egyébként az Henry ezt a Sandbox 3-ba ezt a zenét tette be, hát a zenét azt én adtam neki belőle oda, mert az ilyenkor, amikor feltörés meg volt, akkor a zenét azt általában ki is vettem külön, tehát ez külön létezett. De
Ezt azért érdekes, és azért volt fontos elmondani, mert a Jagger mostanában, tehát nem olyan mondjuk 1-2 évvel ezelőtt, a saját blogjában ezt a folyamatot, hogy ezt hogyan csináltuk, ezt dokumentálta. És ez a blog, ez létezik, jagger.hu néven elérhető, ha valakit érdekel, akkor azt meg tudja most nézni, hogy mi annak idején 86-ba, hogyan törtük föl, lépésről lépésre le van írva az összes probléma, a buktatók, hogy azokon hogy mentünk át, egy jó pofa ilyen dokumentáció. Na mindegy, vissza az Amigára, szóval ugyanez volt Amigára is, hogy gyári lemezek lemásolva, a védelem rajta, akkor ezt a védelmet úgy leszedni, hogy utána már a másolás ne is legyen probléma, vagy ne adj Isten örök életet beletenni, tehát ezt is tudtuk csinálni. De ugye miután özönlött az elképesztő mennyiségű program, és a 3,5-es floppy, ami a Amigában be volt építve az 500-asba, az marha drága volt, hát marha drága, minden drága volt. Ezért ki kellett volna valamit találni arra, hogy inkább 5/4-es floppin tároljuk mi ezeket a játékokat, de mégiscsak sokkal olcsóbb, és akkor hát vagy több programunk van, vagy olcsóbban tudjuk. Tehát ez a adattárolás, ez akkor is már probléma volt, úgy, hogy ma is probléma. És meg lehetett azt oldani, először hozzám külső 3,5 szoros floppy került az Amigához, volt egy olyan csatlakozó, hogy hátul, ahol külső floppyt rá lehetett dugni, és annak a kapcsolását én visszanéztem, hogy hogyan működik, és rájöttem, hogy hát ezt, illetve hát szerintem egyébként erre a világon sok helyen rájöttek, ezt meg lehet csinálni 5-es 1/4-es méretűre is, tehát a Commodore 64 méretű floppykra is meg lehetett csinálni, úgyhogy én elkészítettem egy ilyen élesztőt, és gyakorlatilag külső 3,5-es floppyt is, meg külső 5/4-es floppyt is elkezdtem gyártani. Mondjuk elég tákolmány volt, mert én a panelt csináltam, nem volt bedobozolva, csak a kábel volt a csatlakozóval, az elektronika rádugva egy PC-s floppy drive-ra, mert a PC-s floppyt lehetett erre a célra, a 720-as floppykat lehetett erre a célra használni, a drive-okat, és hát én ezeket is árulgattam, ezeket a ilyen külső floppykat, és szerintem nagyon sokan elkezdték ezt használni, tehát erre is volt igény, volt szükség, és ha már így volt, akkor ugye az volt a probléma, hogy a külső floppyról nem indultak el a játékok. Meg kellett azt is oldani, hogy kívülről tudjon bootolni, tehát hogy a külső floppyról induljon, ne a belsőről, ezt pedig egy ilyen boot szelektornak nevezett elektronikával kellett az egyik chipet az Amigába ki kellett emelni, annak 2 lábát egymással megcserélni, és akkor az gyakorlatilag a Drive 0 meg a Drive 1 megcserélődött, a külső lett a nullás, a belső az 1-es, és akkor így már kívülről lehetett a nagy floppyról bootolni, tehát futott a játék a nagyról, nem kellett visszamásolni kicsire és mindig onnan indítani. Egyébként érdekes volt az Amiga, mert ezek a csipek, ezek a CLIC-k, amiket a MOS cég gyártott, ugye Commodore-nak a chipgyártó cége, ezeket ilyen női nevekről nevezték el, úgyhogy Agnus, meg Paula, meg Dennis, tehát egy jó pofa volt, és én nem tudtam, nagyon sokáig nem tudtam, aztán persze kiderült, hogy ez valójában nem arról szól, hogy a barátnők neveit adták neki, hanem ezeket próbálták úgy olyan funkciónevet adni az IC-nek, ami női névre rövidíthető. Tehát mindegyiknek van egy rendes neve, hogy az micsoda, ilyen jó hosszú neve. Most ezeket én nem tudom így visszaidézni, de szóval, hogy ilyen. És mindegy, az egyik ilyen női nevű IC-nek volt 2 lába, ami a boot szelektorhoz kellett, de hát ezt is meg kellett úgy valósítani, hogy kapcsolóval ki lehessen vezetni a gép külsejébe, és ott lehessen váltani, hogy mikor belülről, mikor kívülről. Ez is egy átalakítás volt, ez is egy hardware, ezt se tudta bárki megcsinálni. Aztán ez már csak tényleg ilyen csicsa volt, de ha már külső floppy, és másoló program, akkor jó látni azt, hogy éppen hányadik tracknél tart, és ezt is nagyon jól meg lehetett tudni, egy track számlálónak hívták, ezt a floppy dobozába vagy mellé be lehetett építeni, ilyen kis pici 7 szegmenses kijelzőkkel mutogatta, hogy hányas tracknél tartunk, hol tart a másolás, vagy hol tart a betöltés. Ez egyébként nagyon jó volt például a védelemnél, amikor egy-egy védelmi rutin valahol betöltődött a játék, elindult, és akkor látta az ember, hogy a 38-as trackre oda ment, és ott beolvasott valamit. És akkor tudtuk, hogy na, ezt kell keresgélni. Szóval jó volt a track számra, az is nem nagyon kellett sok embernek, de akinek kellett, szerette volna. Ez is egy hardware volt, ezt is csináltam. Hát volt több csatlakozó port a gép hátulján. Érdekes, hogy a szabvány akkor a 25 pólusú ilyen D csatlakozó volt, de az amigások azok megbonyolították 23 pólusú csatlakozókkal, és az egy külön probléma volt ilyen csatlakozókat szerezni, de azért végig csak nagy nehezen meg lehetett oldani. Létezett abban az időszakban egy, azt hiszem Philips gyártmányú Teletext IC. Akkor a Teletext az még egy olyan működő rendszer volt, nagyon sokan használták, hogy
Hát gyakorlatilag ilyen elektronikus újság, ugye? Csak az volt a baj, hogy ha ember a tévén beírta a Teletexen a 101-es oldalt, akkor várni kellett egy csomót, hogy a 101-es oldal bejöjjön. Aztán utána ott volt, hogy a 300-as a tévéműsor, akkor megint beírtam, hogy 300, megint várni kellett egy csomót, míg a 300-as megjött. Na és ez a Teletext chippel meg lehetett azt oldani, ezt a Panda írta, meg egy zseniális programot írt hozzá. Mai napig nincs ilyen Teletext leszedő program, ma már nem is kell, mert ugye internet van, stb., de akkor abban az időben ez hihetetlenül jó volt, hogy egy körben az összes adatot beolvasta, és gyakorlatilag bármelyik Teletext oldalt szerettük volna, azt az Amigának a képernyőjén szépen, hát egy videójelet kellett, egy olyan videójelet kellett bedugni ebbe a Teletext decoderbe, ami Teletextes adás, lehetett az bármi, és az Amiga képernyőjén jelent meg a Teletext, de úgy, hogy bármelyik oldalt azonnal, sőt azt is lehetett, hogy az egészet kimentjük egybe, tehát az akkori éppen aktuális aznapi Teletext összes adatot ki lehetett menteni, hát jó pofa volt, internet elődje gyakorlatilag, és ezt tényleg az Ákos írta meg, a Panda nagyon, nagyon jól sikerült kis szoftverrel. Ez is olyan volt, amit hogyha valaki szeretett volna, akkor ezt tudtuk neki, ahogy tudtam neki adni. Hát tudtuk, mindig többes számban beszélek, mert mindig valakivel én azért együtt dolgoztam, de alapvetően azért a hardvereket azt már egyedül csináltam, de itt is az Ákos ugye a szoftverrel benne volt. Ők kiadtak egy játékot, Korx az volt a neve, és az úgy volt, hogy a zenét a testvére csinálta, a grafikát a Hik csinálta, és a programozást meg Amigára az Ákos, és itt Magyarországon talált egy céget, és az a cég volt az, aki aztán valamilyen módon külföldre, valamilyen kiadóhoz sikerült eladni ezt az egy játékot, és akkor ebből egész szépen kerestek, és ez mondjuk az ő ilyen értelemben leghíresebb cselekedete a komputeres területen, ez a Corsa nevű játék, és az a vicces, hogy csinált egy másikat, teljesen elkészült odáig, hogy publikálható legyen, és végül nem talált vevőt rá. Tehát a mai napig van egy kiadatlan Amiga játék, ma is gondolkodik rajta, hogy lehet, hogy érdemes lenne kiadni, mert most annyira retro világ van, hogy C64-re minden év megjelenik 3-4-5 új, vagy lehet, hogy 15 új játék. Ugye ez annyira dévik, Amigára kevésbé, de hát mindegy, ő egyet akkor annak idején írt. Hát aztán itt jöttek már komolyabb dolgok, ugyanúgy, hogy a Commodore 64-hez volt ez a action, illetve nem action replay, ott mindegy, azok a kártyák, amikkel így meg lehetett állítani a programot, és utána bele is lehetett nézni, hogy milyen kód fut éppen akkor a gépben. Ez gyakorlatilag ezek a kártyák azt is tudták, és ez Amigára is megjelent, action replay-nek hívták az Amigán. Ebből is több verzió állt meg. Amikor én ezzel elkezdtem foglalkozni, akkor MK3-as verzió volt belőle. Ez azt tudta, hogy én bármikor az Amiga program fut, én megnyomok egy gombot ezen a kártyán, abban a pillanatban megáll, elindul egy gépi kódú monitor, annak lehet parancsokat adni, és eleve ott áll meg azon a helyen, ahol éppen a program futott. Ez mondjuk a 68000-esnek lehetősége volt, tehát a 68000-es mikroprocesszoron erre volt mód, és ezért gyakorlatilag bárhol én megnyomtam a gombot, abban a pillanatban, ahol tartottam, ott már tudtam is a kódot elemezni, hogy ez mit csinál, illetve hát át tudtam a futóprogramot javítani, írni, elképesztő segítség volt, ez egy nagyon jó hardware volt. Hát az volt a baj vele, hogy ezeken az EPROM-okon kívül, ami ugye benne fut, de egyébként ezt tudni, hogy az Amiga az 16 bites adatbusszal rendelkezett, tehát itt már a 8 bites EPROM-ból mindig 2-be volt a program, a páros meg a páratlan adatokkal, vagy programokkal, és az Amigára, ahogyan ezt elkészítették, ezt az Action Replay kártyát, ebben ilyen programozható logikai IC-ket tettek. Tehát itt nem az volt, rá volt írva az IC-nek a neve, csak az ugyanúgy programozható volt, mint ahogy egy program is. És ezt igazából, hogy mi van benne, hát ezt most honnan tudjuk. És akkor itt jött a következő lépés megint, hogy oké, akkor most már hardvert ilyen módon kell feltörni, hogy a programozott részét nem a programot kell feltörni, hanem a hardvert kell, ami egyébként egyedi teljesen, nem katalógus IC nem létezik, azt akkor a gyártó kitalálta, hogy mi legyen benne. Hát igen, ehhez azért az is nagyon fontos volt, hogy közben az én cégem, ahol ugye dolgoztam, ők azért vették egyre másra különböző fejlesztőrendszereket, én erről tudtam, hogy ez létezik, nekem volt ehhez programozóm, meg kellett tanulni ezt a programnyelvet, ami ezeket a programozható logikákat, amivel ezt a programozható logikát lehetett tanulni. Tehát egy újabb programnyelv, ami hardware programnyelv, ők a mai napig ilyen FPGA-kban ez létezik, és elképesztő bonyolultságú elektronikákat tudnak ma már beletenni, de akkor ezek a gálok, pálok, ezek voltak a csúcsa a technológiának, és hát itt már egy komoly ilyen boolean algebra ismeretére volt szükség ahhoz, hogy az ember ezt meg tudja fejteni,
gyakorlatilag úgy hívták, egy igazságtáblát kellett kivarázsolni a chipből, hogy melyik láb milyen bemenete esetén a kimenetek mit csinálnak. Mindegy, a lényeg az, hogy ez egy komolyabb művelet volt, hosszabb ideig tartott ezt megtanulni, de szép lassan sikerült ezen is átrágni, úgyhogy valójában ezt az Action Replay 3-at is sikerült lemásolni. Nem azonnal, volt küzdelem, sok kísérletezés, ilyen IC-ből 4 darab volt rajta, tehát gyakorlatilag semmi más nem volt, csak a memóriacsipek, amiben a program volt, és ez a 4 darab IC, meg a nyomógomb, meg egyébként még tudott lassítani. Az úgy működött, hogy megállítgatta a processzort, és egy ilyen potméter volt rajta, amivel lehetett tekerni, hogy milyen sűrűn állítgasson, hogy gyakorlatilag így döcögött a játék, de ez nagyon jó volt, például valamit nagyon nehéz volt átvinni egy játékot, az ember megállította, egy picit lassított rajta, és ilyen döcögve átvitte azon a helyenben. Jó pofa, tehát jó ötleteket beletettek, de a lényeg az, hogy ezt a kártyát is sikerült. Én nem tudtam úgy megcsinálni, hogy gyárilag olyan szép dobozba, meg olyan igényesen, de a hardware működött, ez sem volt olyan óriási mennyiség, hogy nagyon-nagyon sokat eladtam volna belőle, de én szerintem csak a saját ismeretségkörömben, meg akik azonkon keresztül, akinek kellett, annak adtam. Ez az Action Replay kártya, ez később azért lesz jó pofa, mert amikor megszületett a fiam, és én úgy gondoltam, és ez egy furcsa, nem biztos, hogy jó nevelési elv, de mindegy, akkor én úgy éreztem, hogy ezt így kell csinálni, hogy a gyerekbe a számítástechnika, az informatika folyjon bele infúzióként azonnal, ahogy lehet. Tehát én mindent képernyőn adtam neki. Én ahogy a számítógépet ő elérte, én már odaadtam a kezébe a joystickot, én odaadtam neki. Amúgy is szerette, látta, hogy az apja számítógépezik, őnek is számítógépeznie kellett, és amikor már annyira volt ügyes, és nem tudom hány éves lehetett, 2-3, mindegy, lényeg az, azt tudom, hogy olvasni még nem tudott, de játszani már tudott, és a Gianna Sisters játék Amigán az volt a nagy kedvence, de az egy nagyon nehéz játék. És ezt egy kisgyereknek az gyakorlatilag végigvihetetlen. Ezért úgy volt, hogy hát jó, ez az Action Replay kártyával, hogyha megállítom a játékot, pár helyen átírok benne valamit, azt hiszem nem is kellett talán sok helyen átírni, talán lehet, hogy elég volt egy helyen, akkor örök életű lesz, és akkor onnantól kezdve a gyerek tud bárhányszor próbálkozni, előbb-utóbb átviszi. És hát az volt a probléma, amikor én nem vagyok otthon, akkor kiírja be neki. És hát ez csak egy jópofa történet, és ezért mesélem el. A gyerek olvasni nem tudott, nem ismerte a betűket, én viszont szerettem volna, hogy hát ne kelljen nekem mindig, hát ha ő játszik, és szeretné a kódot beírni, akkor tudja meg. Úgyhogy azt csináltam, hogy azt elmagyaráztam neki, ha megnyomja a gombot, akkor bejön egy képernyő, ahol lehet írogatni. És azokra a gombokra, amiket le kellett nyomni, én ráragasztottam különböző kis képecskéket. Egy gombát, egy macit, egy nem tudom mit, és leírtam neki, lerajzoltam neki, hogy milyen sorrendbe kell a macit, a gombát, stb. Végig beírogatni. A végén ugye, amikor beírta, akkor meg kellett nyomni egy utolsó az entert, és akkor elindult a játék örökéletesen. Úgyhogy gyakorlatilag a gyerek így, hát idézőjelben örök életet írt be saját magának, szerintem 3 évesen, vagy nem tudom hány évesen, de ez ennek köszönhető volt ennek az Action Replay kártyának, hogy lehetett. Hát még a történetet lezárandó érdekes egyébként, hogy annak ellenére, hogy szerettem volna, hogy ilyen informatikus legyen, hát nem lett belőle informatikus, diplomás ember lett belőle, ilyen 3D-s nyomtató cégnél dolgozik, tehát megtanult 3 nyelvet, mindegy, úgyhogy hiába az ember erőlteti, ha egyszer a gyerek nem ebbe az irányba megy, akkor nem ez lesz belőle, de hát örülök neki, hogy sikeres, úgyhogy jó így is, hogy ezt csinálja, de nem sikerült beletáplálnom az informatika iránti szeretetet. Hát Magyarországon ugye hát abban az időben nem volt internet, ezért, hogyha a hardwarehez akart az ember érteni, akkor lépést kellett tartani a technológia fejlődésével, ami ma nagyon könnyű, mert az interneten gyakorlatilag hírlevélben megkapom, bármi, megjelenik egy új IC, egy új technológia, azonnal tudok róla, akkor abban az időben vásárokba, kiállításokra kellett járni. És a mi cégünk volt annyira jó fej, hogy ő támogatta azt, hogy 2 évenként van egy elektronika nevű kiállítás, hogy oda akkor menjünk. És hát én oda kijártam, igazából miután angolul nem beszéltem, németül meg főleg nem, olyan szinten, hogy az elfogadható legyen. Ezért nekem ezek az utak arra voltak jók, hogy katalógus gyűjtsek. Ott akkor ezek a cégek, ezek mindegyik bármelyik nagy chipgyártó
kötek számra vitték ki a katalógusokat, és osztogatták teljesen ingyen azért, hogy a mérnök emberek erre tervezzenek. Hát és ugye Magyarország azért jó, már lehetett külföldre utazni már, de azért ezek a dokumentációk ezek nem voltak különösebben elérhetők. Volt nekem egy kapcsolatom, aki levezett Amerikába, és ő be tudott kérni egy katalóguslapot, ha valami nagyon speciális dolgot akartunk, de alapvetően abból kellett létezni, amit az ember összegyűjtött, akkor 2 évig az a katalógus adathalmaz volt. Ugye gyakorlatilag elérkeztünk a rendszerváltás idejére, amikor elindult a privatizáció. És az a cég, ahol én voltam, az lehetőséget kapott arra, hogy a mikroelektronikai vállalatot privatizálja. Hát, hogy ezt hogyan oldották meg a felszámoló, aki nem tudom, hogy hogyan adta a mi kezünkbe. Lényeg az, hogy megkaptuk a mikroelektronikai vállalatot, 70 vagy az a cég, amiben én egyébként voltunk mi alkalmazottak benne, nem tudom, 7-8-an körülbelül én voltam az egy szoftveres, a többiek minden hardveres szakember, voltak ilyen mechanikához érted, de alapvetően. És akkor egyszer csak kaptunk egy céget a nyakunkba, 70-80 alkalmazottal, plusz egy olyan, ugye a mikroelektronikai vállalat volt a vezető Magyarország elektronikai cég, és fontos tudni, hogy 86-ig, tehát még a szocialista időszakban, itt csipgyártás folyt. Másolt csipgyártás természetesen, orosz piacra, orosz megrendelésre, és itt van egy érdekes dolog, hogy 86-ban leégett a csipgyár, és ez a mai napig egy nagy kérdőjel, hogy vajon miért és hogy hogyan. Tehát erről nagyon sok cikk íródott, meg nagyon sokan foglalkoztak, mindenféle összeesküvés elméletek voltak, de most ez ilyen szempontból lényeg, hogy mi ezt a céget privatizáltuk, a mi kis vállalkozásunk, hát most már mi kisnek mondom, hát nyilván alkalmazottól nem voltam tulajdonos, de oda kerültünk, és a mikroelektronikai vállalatnak a teljes tudáskészlete a nyakamba szakadt. Tehát én kaptam egy komplett könyvtárat. Oda minden dokumentáció megjött, a folyóiratok megjöttek, a nyugati folyóiratok megjöttek, ott volt elektronmikroszkóp, ott volt nyákgyártó üzem, és hát ez gyakorlatilag egyik napra a másikra miénk volt. És hát történt egy olyan szomorú dolog, hogy az orosz piac az behalt, tehát gyakorlatilag az a gyártás, ami ott folyt, és amiért az egész át lett véve, hogy mi azt majd átvesztük, folytatjuk csak most már magáncégként, az kiderült, hogy ezt a terméket, ami ott készül, azt már az oroszok nem fogják átvenni, úgyhogy óriási csőd lett belőle, és hát gyakorlatilag el kellett bocsájtani szinte majdnem mindenkit, alig maradt egy-két, mert piactörzs csapat megmaradtunk, de a helységet belaktuk, illetve az egészet belaktuk, úgyhogy én egy olyan aranybányához jutottam, igaz, hogy ugye folyamatosan elavuló aranybányához, de hát azért az első időkben az valami csoda volt, hogy elképesztő mennyiségű tudás könyvtárba fölhalmozva, folyóiratok, elektronika, minden. Egy-két olyan ember is volt, akitől lehetett kérdezni, akik még azért ott voltak. Hát igen, általában akik onnan kikerültek, azok saját céget alakítottak, és a mai napig prosperáló helyen vannak saját vállalkozásban, úgyhogy az is elektronikában volt egy nagy keltetőhely, ez a mikroelektronikai vállalat. A Szatmári Feri, aki ehhez a céghez vitt, neki azért volt több barátja, volt egy Kocsis Ervin nevű barátja, akinek volt egy olyan mániája, nagyon nagy jövőbe mutató, érdekes, hogy ő eltévedt mindenhol, és a navigációt szeretett volna csinálni. De ugye nem volt GPS akkor, hát ez közelében nem voltunk annak, hogy GPS navigáció legyen. Ő kitalálta azt, hogy ő mechanikához ért, ő fog egy olyan tollat készíteni, amivel a térképen végigvezetjük a vonalat, ahol szeretnénk menni. Az autóra olyan szenzorokat kell felszerelni, amik érzékelik az elfordulást, stb. És legyen egy program írva, ami pedig ezt is egy kijelző, ami pedig valamilyen módon elnavigálod, ahova szeretnénk menni, amit a görgős tollal bevittünk. És azért, hogy ezt egyáltalán ehhez tudjunk információt szenni, elvitt minket a Cebitre. Tehát ez egy nagyon jó pofa dolog volt, hogy így jutottam el először a Cebit kiállításra, ami hát egy óriási informatikai kiállítás volt, úgyhogy én voltam így Hannoverbe emiatt, hogy szerezzünk olyan képernyőt, olyan kijelzőt, olyan technológiát, ami ezt tudja. Hát mondjuk ebből nem lett semmi, mert igazából ő azért egy vállalkozó volt pénze persze, de az saját vállalkozásával foglalkozott. Mi azért annyira nem voltunk motiváltak, és aztán később előbb-utóbb ugye valamilyen navigációs technológiák előkerültek már. Egyébként a mi cégünk is elkezdett ezzel foglalkozni, de ez már 2000 utáni időszak, és aztán ebből nem lett semmi, de ettől függetlenül ez nagyon jó volt, hogy a Szatmári Feri által én még a Cebitre is kijutottam, úgyhogy gyakorlatilag nekem nem került pénzembe, csak
kölcsönöztem azt, hogy majd valami tudást beleteszek, de nem kellett végül. Aztán volt egy másik érdekes történet, ugyancsak Szatmári Feri kiköltözött Berlinbe, és ott megtalált valakit, aki Commodore 64, akkor ez még Commodore 64-es volt egyébként, az a Commodore 64 szeretett valamilyen programot írni, de nem tudom, az is van felhasználói program volt, már nem emlékszem, hogy mit kellett volna csinálni, de lényeg az, hogy a Feri talán akkor éppen már lett telefonunk, tehát az időszak volt, fölhívott, vagy nem is tudom, lehet, hogy a cégnél hívott föl, hogy megvette a repülőjegyeket, ott a repülőjegy Berlinbe, üljek föl, és akkor 4 napot kim vagyok, ott valami demo szoftvert dobjunk össze, és akkor utána jövök vissza. És így néztem, mondom, jó, hát oké. Nem repültem még soha, nem voltam sehol. Tehát igen, valószínűleg nem volt még akkor telefonunk, úgyhogy a cégnél hívhatott föl. De lényeg az, hogy teljesen egyedül fogtam, fölültem a repülőre, leszálltam, Schönefeld kellett Berlin, és onnan volt egy busz, ami átvitt a nyugati oldalról, a nyugati oldalon volt természetesen. És akkor elvitte ez az emberhez, ott összedobtunk valami demoprogramot, de annyira egyszerű dolog volt, nekem annyira ilyen csukló mozdulat, hogy gyakorlatilag az a 4 nap, amit szánt rá, egy nap alatt én mindent megcsináltam, elkészült, tökre örültek neki, és nekem volt időm ott Berlinbe járni, úgyhogy még a falbontás előtt gyakorlatilag én még láttam a falat ténylegesen, még átnéztem a keleti oldalra belőle. És a történet csak azért onnan érdekes még nekem, hogy visszafelé menet, mikor a repülőhöz mentünk volna, akkor lekéstük a repülőt. És hát nem tudtam felszállni rá. De a Feri mondta, hogy hát ez nem probléma, őt mindenkit ismer a reptéren, milyen repülő, hát Spitfire-nél is ugye repülőmániás, majd ő intéz nekem valami repülőt, amivel hazamegyek. És intézett valami propelleres gépet, de mondta neki, hogy figyelj, én erre nem ülök föl, én megsüketülök, én nem tudom ez mi, ez leesik, de valami rendes repülőt intéz. Jó, visszament, és mondta, jó, figyelj, van egy Interflug járat, az a keletnémeteknek volt a repülőgép társasága, hogy az engem hazavisz, de ez egy ilyen személyzeti járat, tehát hogy csak a repülőt viszik, nincsen rajta semmilyen kiszolgálás, semmi, úgyhogy én fölülök a pilóta, meg nem tudom, a két stewardess mellé, de ők nem fognak semmivel se foglalkozni, és akkor elvisznek Budapestre. Ez így jó? Hát mondom, persze, hát tök jó. Úgyhogy fölültem egyedül a repülőn, nagy kaland, hát a pilóta azt tudta, hát mondván gondolta, hogy hát saját társasága között van, nem fog ő óvatoskodni, úgyhogy fogta, felszállt a repülővel, és így függőlegesen fölmentünk 10 000 méter magasra. 3 napig be volt dugóva a fülem utána. Tehát annyira durva volt, hát ő neki ez természetes volt, ő sietett. Tehát ő felszállt, 10 000, és nyomtuk haza. Valahol útközben egyébként így néztem lefelé, és láttam a propelleres gépet, ami legalább 1 órával hamarabb indult, azt simán leelőztük, és úgy jöttünk haza. Hát fura volt, hogy apám még kijöttek el, én nem voltam ott, de most mindegy, tehát telefon nem volt, értesíteni nem lehetett. De szóval ez egy jópofa kaland nekem, hogy egy ilyen repülést is Commodore-nak köszönhetek, hogy egyszer ültem egyedül egy repülőn, úgyhogy csak a pilóta volt, és ő úgy vezetett, ahogy egyébként szívesen vezetne. Ami még a cégünknél történt, hogy abban az időszakban nagyon megindult a játéktermigépek kocsmába, illetve különböző ilyen kis játéktermekbe való helyezésre, viszont játéktermigép nem volt. És a cégünk valamiért kitalálta, hogy jó, hát ezt a lukat be kell tömni, akkor mi játéktermőgépeket fogunk gyártani. Hát igen ám, de hogy? Hát most én semmiből nem tudok egy játéktermő programot összehozni, hát mit csináljunk, másoljuk le. És hát már ezt pontosan tudták, hogy én már ilyen pálokat már fejtettem vissza, gálokat, értek hozzá, már elektronikát is fejtettem vissza, hogy én jó munkáról leszek, aki ezt fogja csinálni. A cégnél a többi mérnök egyébként nagyon jól értett az elektronikához, úgyhogy amikor én megkaptam az első ilyen játéktermő panelemet visszafejtésre, ilyen A3-as méretű óriási elektronika, nem tudom, 30-40 darab IC-vel, mindenféle trükkökkel, kapcsolástechnikával, akkor mondtam, hogy jó, hát akkor én hazavonultam, úgyhogy otthon egy hetet elbíbelődtem vele, amíg szépen volt akkor már egyébként olyan program, amiben be lehetett ezt rajzolni, utána abból a rajzból már nyomtott áramkört vissza lehetett csinálni, tehát gyakorlatilag erre megvolt ott a cégnél az ember, aki a nyáktervezéshez jól értett, úgyhogy én nekem csak a kapcsolás visszarajzolása volt a feladatom, és élveztem nagyon, tehát jól ment, viszonylag hiba nélkül is sikerült, illetve utána még feladat volt ezeket a logikai IC-ket is kipörgetni belőle, abból is volt az első panelban talán 2, de azt is sikerült megoldani, és hát ez egy új projekt lett, játéktermőgépek, ami bevitte ebbe a világba, ez ilyen játéktermes világba, ahol hát számítottak a tudásomra. Volt például olyan, hogy
kétségbeesve jött az egyik ilyen üzemeltető, hogy valahogyan kinyerik a gépből a pénzt. És hogy ezt meg kéne fejtenem, ez nem jó, hát eddig ez nem volt, ez egyszer csak történt. És akkor abban az időben voltak ilyen VHS kamerák, én megkértem, hogy tegyen fel egy kamerát, és vegye föl, hogy mit csinál, aki játszik, aki kinyeri a pénzt. És akkor kielemeztük, és kiderült, hogy egészen közelről nézi a monitort az ember. Hát mondom, jó, hát ő közelről nézi, akkor én is közelről nézem, megnézem mi, és gyakorlatilag az volt a poén, hogy ha nyerésre állt a nyerőgép, és ilyen kártyalapok pörögtek, színes, piros, tehát a römi kártyának a lapjai pörögtek, és hogyha egymás után 3-4 piros is jött, akkor ő már tudta abból a ritmusból újra meg újra, hogy pörgött, és egész közelről nézte, hogy mikor kell megnyomni a duplázót, hogy ez mind sikerüljön. És ugye ezt játszották, ha valamiért úgy volt a ritmus, hogy nem volt egymás után 3-4 piros, akkor inkább nem is duplázott, de amikor tudott duplázni, akkor mindig gyert, és így aztán kinyerte a pénzt a gépből. És akkor, amikor megfejtettük, akkor hát így fakartam a fejem, hogy lehetett annyira fura valaki, aki ezt programozta, hogy ténylegesen azokat a lapokat rajzolja ki, ami a valóságban is. Mert hát ilyenkor ugye nyilván, ha más lapok vannak kitéve, akkor hiába nézegeti, úgyhogy én gyorsan átírtam azt a szoftvert, és úgyhogy patcheltem ilyen játéktermigép szoftvert is olyanra, hogy ne lehessen kinyerni a pénzt belőle. Amikor a telefonok megjelentek, először a 450-es rendszerű telefon, akkor hát az világossá vált, hogy ez elektronika, világossá vált, hogy számítógép, és hát ehhez értenünk kell. Tehát most itt is ugye gyakorlatilag a Jaggerrel vágtuk mi ebbe bele, hogy megértsük, hogy hogyan működik, és hát óriási döbbenet volt, hogy mennyire védetlen gyakorlatilag a rendszer, amit a világon használnak, tehát ez egy teljesen elképesztő, sosem gondoltuk volna, hogy ennyire, szóval mindegy, megértettük, hogyan működik, tudtuk, hogy működik. Aztán 94-ben jelent meg a GSM telefon, és én úgy voltam vele, hogy ha mi a 450-est megfejtettük, akkor én a GSM-et is meg akarom fejteni. És az érdekes benne, hogy elég hamar sikerült ott is viszonylag közelébe jutni a processzoroknak, a programnak, hogy hogyan fut, hogyan vannak benne az azonosítók, hogyan jelentkezik fel a hálózatra. De az már egy sokkal okosabban kitált rendszer volt, ott igazából visszaélést nem lehetett csinálni. Én már abban az időben foglalkoztam kártyákkal, ilyen smart cardokkal, és tudtam, hogy az hogyan kommunikál, és sikerült hozzájutnom egy gyártói dokumentációhoz, ezt a Jagger nagyon szerette, amit csak azok kapnak meg, akik mobiltelefon gyártanak, tehát cégek. És minden nekem egy ilyen top secret cucc a kezembe került, és hát gyönyörűen le volt írva, hogy a kártyakommunikáció hogy zajlik, milyen algoritmusok vannak benne, hogyan elvileg titkos volt az algoritmus, de azért annyira nem. És ezek ilyen RTS-i szabványok voltak egyébként, úgyhogy lényeg az, hogy meglett ennek az algoritmusnak a hibája, és nem tudom, hogy ez a GSM megjelenése után hány évvel, de lényeg, hogy sikerült nekem oda eljutni, és ebbe talán a Jagger már nem volt benne, hogy le tudtam másolni GSM kártyát is. Hát ez a GSM kártya lemásolás, ez arra volt jó, hogy amelyik kártyával bejelentkeztem, az működött. Tehát ha nekem volt 2 GSM kártyám ugyanarra a telefonszámra, akkor amelyik legutóbb bekapcsolt, az működött. Tehát igazából ezzel így nagyon nem lehetett semmit kezdeni, de arra mégiscsak marha jó volt, hogy az ismeretségi körömben voltak olyan emberek, akik megőrültek attól, hogy a kocsiukba, meg a kezükben van egy mobiltelefon, és hogy szeretnék, hogy a kocsi telefon, amikor bekapcsolódik, akkor az ugyanaz a szám legyen, mint úgyhogy én egy pár ilyen barátomnak megcsináltam ezt, hogy lemásoltam a SIM-kártyájukat, és akkor őnekik a kocsiba is ugyanaz a szám volt, ha beindított az autót, bekapcsolt a telefon, és akkor ott csöngött, ha meg kikapcsolta a kocsit, akkor visszajelentkezett az eredeti handykészülék. És az a vicc az egészben, hogy én ezt megcsináltam a 90-es években, és valamikor 2005-6 táján azt hiszem, hogy talán a Telekom vezette be autós kártya néven, ez egy termékké vált, és lehetett ilyet kapni. Talán 2015-6-ig létezett is ez az autós kártya dolog, és mindig így mosolyogtam rajta, hogy hát én full illegális voltam ebbe, bár csalás nem történt, mert nem volt visszaélés, de hogy aztán később úgy gondolták, hogy ez egy termék lehet, és árulták így ilyen egy számhoz 2 kártyát. Volt egy olyan eset, hogy akkor már volt internet lehetőség, internetre fel lehetett csatlakozni, és egy portugál mobilcég, ilyen mobiltelefonos fórumon, egy portugál mobilcégtől megkeresett valaki, később kiderült, hogy ott valami nagyon komoly, magas beosztású ember, hogy nagyon komoly gondjuk van, kaptak a Nokiától valami óriási mennyiségű mobiltelefont, hogy forgalmazzák, és le volt zárva valami teljesen beteg hálózati kódra, és hogy
hát ő azt kéri, hogy tudja, hogy én ezzel foglalkozom, hogy próbáljam megoldani, hogy ezeket ki tudja nyitni, ezeket a telefonokat, még nem tudja eladni, és a Nokián keresztül valami olyan körülményes lesz ezt megoldani, hogy ő beleőrül. És hát mondom, jó, oké, akkor nekilátok. A telefonnak tudtam, milyen processzora van, én most már meg nem mondom, hogy ez valamelyik Nokia volt, nem tudom már melyik, de lényeg az, hogy hát végülis mindegyik Nokiában ugyanazt az algoritmust használta a Nokia cég, és ez valamelyik telefonnak tudtam a processzorát, a programja megvolt, írtam egy disassembler hozzá, tehát ezt meg kellett csinálni, nem volt hozzá visszafejtő program, ami a kódot visszafejti, és körülbelül egy hét volt, nem folyamatos munka, hanem úgy a szabadidőmben egy hét volt, amíg ezt az algoritmus sikerült visszafejtenem. Úgyhogy gyakorlatilag mindenféle hardware beavatkozás nélkül le lehetett venni a SIM-lockot ezekről a készülékekről. Az ember olyan hálás volt nekem, hogy azon a munkát ajánlott. Csak akkor született a második gyerekem, és úgy voltam vele, hogy én nem fogok most ezért Portugáliába költözni. Pedig hát egy óriási lehetőség lett. Nem tudom, Portugál mennyire volt akkor jó ország, vagy nem, de ott biztos, hogy én kaptam volna az ottani cégtől. Még mondtam, hogy alig tudok angolul, még nem baj, minden oké, csak jöjjek, mert neki kell az ilyen ember. Tehát így jó pofa volt, de hát nem mentem el, úgyhogy ez kimaradt ez a dolog. Volt egy másik ilyen megkeresésem is külföldről, programfeltörés, az PC-s volt. Egy olyan ember, akinek olyan képessége volt, hogy ki tudott nyitni csipeket valamilyen kémiai technológiával, tehát ugye ez a tokozás, amiben milyen fekete plastikba be van a csip tokozva, azt ő ki tudta úgy nyitni, hogy a csip nem ment tönkre, és valamilyen mikroszkópos fényképész technológiával azt ki tudta fényképezni gyakorlatilag, illetve hát tudott volt, hogy az ilyen lezárt csipekben futó programokat is ő képes volt valahogyan onnan kivarázsolni. Hát ez az ember, ez ilyen nagy mítosz volt nekem, hogy de jó lenne vele találkozni, de jó lenne tőle valahogy ezt megtanulni, ezt a technológiát, de hát nagyon el volt zárva tőlem. Tehát az, akin keresztül én ismerem, nem tudtam németül, ez egy németül beszél ember volt, akin keresztül ő nem nagyon akarta, hogy én ide eljussak, de aztán egyszer csak történt egy olyan dolog, hogy ő egy chipgyárba, később kiderült, egy chipgyárba dolgozott, ahol chipfejlesztő volt gyakorlatilag, és volt egy olyan CAD szoftver, amivel ők a csipeket tervezték. Hát ezért értett hozzá, ezért tudott mindent ebbe a témába, mert hát ez volt a szakmája. És ő szerette volna, hogy ez a chipgyártó szoftver neki otthon is működjön, úgyhogy azzal keresett meg, hogy ilyen hardware lockos, ilyen valamilyen USB-s vagy printerportos kártya volt a védelme, hogy ezt szedjem le valahogyan, hogy otthon is tudja ezt a programot használni, és na örültem, na most bejött az én utcámba, ez nagyon szuper, megcsináltam pár napon belül ezt a törést, vissza is küldtem neki, és az a válasz fogadott, hogy mit kérek, hogy mi És mondtam, hogy semmit, hát majd egyszer majd dolgozunk együtt, vagy erről szó nem lehet, és azt hiszem, akkor küldött nekem 500 márkát. Szóval nem tudtam a közelébe férni, nem tudtam meg a technológiát, de azért az nagyon érdekes volt, hogy később egyszer még keresett engem, hogy akkor jelent meg a 6310i Nokia telefon, ami azt hiszem, hogy egy ilyen nagyon nagy, ilyen cool telefon volt, nagyon sokáig az embereknek a nagy kedvence, és ő arra szeretne beszédtitkosító programot írni, hogy hát ne lehessen lehallgatni, és ehhez ő neki szüksége lenne információkra, hogy ez milyen processzor, hogyan működik, stb. És mondta neki, ez annyira új telefon, erről nekem volt kapcsolatom akkor a Nokia-nak a magyar szerviz, de nem tudom, hogy ez melyik mobilcégnél volt, vagy a Vestelnél volt, vagy a Pannonnál, de mindegy volt kapcsolatom, és onnan én dokumentációkat megkaptam, meg szerviz szoftvereket is megkaptam, amint ugyancsak hardware kulcsosok voltak, és föl kellett törni, de az megint csak nem volt probléma, de ez a telefon annyira új volt, erről semmi információ nem volt. És mondtam neki, figyelj, én szívesen segítenék benne, hogy hogyan tudsz. Programbetöltő volt, tehát hogyha egy szoftver frissítés jött a telefonra, az meg volt, hogy hogyan kell rátölteni. De az nem volt meg, hogy mi az a program, amit beletöltök. És mondta, jó, semmi baj, oké. Másnap egy e-mail fogadott, az összes csipet, ami a Nokia 6310i-be volt, azt kicsiszolta, lefotózta, és elküldte nekem, de olyan minőségben, hogy így akkor láttam először a munkáját. Előtte csak tudtam, hogy ezt tudja, de akkor láttam, hogy tényleg mire képes. Este beszéltünk, vagy este e-maileztünk valamikor 9-10 óra körül, és reggel már ez ott volt, az összes chip kicsiszolva, és a vicc az egyébként a chipgyártóknak mindig is mániája volt, hogy különböző feliratokat írnak hát úgy, ahogy a nyáklemezre egy számítógépen van valami felirat, ugyanúgy a chippen is van, ugye igaz, hogy tokozásba kell, és nem látja senki, de ilyenkor, amikor kinyitja az ember a csipet és belenéz, akkor
akkor ott is különböző szövegek, iratok voltak, és hát ott volt a chipnek a típusa is, úgyhogy lehetett tudni, hogy milyen processzorral dolgoznak. Hát meg nem mondom már, hogy akkor mi volt, de a lényeg az, hogy odáig eljutottunk, hogy milyen processzor. Hát igazából ő fejtette meg, de poénból, hát szerette volna szerintem ezt kikerülni és tőlem megtudni azt, hogy mi, de én ezt nem tudtam megmondani, ő viszont kinyitotta, megtudta, és hát átküldte nekem, hogy mi. Aztán, hogy csinálta beszédtitkosítót, nem. A fene tudja, akkor abban az időben sok volt a lehallgatás, mindenki ezen rugózott, hogy valami olyan telefont kéne csinálni. Még nem volt internetes kommunikációs lehetőség, tehát a mobiltelefon akkor még csak ténylegesen, és akkor jó pofa lett volna, ha más nem, csak SMS-t legalább úgy, hogy az elkódolva, de hát a telefongyártó soha nem voltak arról híresek, hogy ilyen saját programírási lehetőséget biztosítsanak, úgyhogy a hardware az zárt volt már ott akkor is. 94-95 körül volt Magyarországon egy MultiChoice nevű mobil, rosszul mondom, MultiChoice nevű műholdas tartalomszolgáltató cég, akik valamilyen külföldi műsorcsomagot vegyítettek a magyar műsorcsomaggal, tehát egy ilyen jó pofa. Volt Country Music TV például, azt tudom, nagyon sokan szerették, több külföldi nyelvű csatorna, és meg volt egy csomó a magyar, akkori magyar csatornák, és ez úgy volt, hogy egy set-top boxot kellett a parabolantennától jövő kábelre rákötni, abban volt egy kártya, ami a dekódolást végezte, a képtartalom az egyébként el volt kódolva, ez analóg volt egyébként, hogyha nem volt a kártya bedugva a készülékbe, akkor ilyen csikokat lehetett látni csak. Hogyha bedugta az ember a kártyát, és érvényes volt, akkor meg kinyílt a kép. A hang az egyébként is volt, tehát hang az nem volt elkódolva. És persze, hogy az ember ennek rögtön nekiugrott számítógép kártya, hát valami csak lehet csinálni. Hát igazából ez egy jó kitalált rendszer volt, olyan nagyon könnyen nem lehetett hozzányúlni, viszont hát ugye az ember próbálkozik, és úgy volt, hogy minden hónapban az előfizetésnek megfelelő időtartamra újra és újra a kártyát meghosszabbította. Tehát nem az volt, hogy én befizettem egy évre, akkor egy évre előre, hanem minden hónapban egy következő hónapot rákapcsolt a kártyára, hogy a következő hónapban is működjön. Tehát elvileg, ha valaki egy hónapig nem fizetett, az utolsó hónapot még tudta ingyen nézni, utána már megállt volna. És ezek a parancsok, ezek ugye folyamatosan mentek a kártyára, ez egy soros kommunikáció volt 9600 bódon, szóval jó lassú soros kommunikáció, ezen a csipen ezen 4 vagy 5 érintkező volt csak, úgyhogy abból egy vezeték volt a kommunikációs vezeték, a többi az csak ilyen kontroll, és ezen a kommunikáción keresztül, ha azt az ember egy számítógépben kianalizálta, hogy itt mi történik, mi, akkor észrevette, hogy igazából a dátum, hogy mettől meddig érvényes a kártya, az teljesen szabadon olvasható. Viszont a végén, a parancsor végén volt 4 byte, ami teljesen véletlenszerű volt, hát nyilvánvalóan valami algoritmus generálta, és ezt az algoritmust ellenőrizte a kártyaprogramja belül, és hogyha ez nem stimmelt, hát akkor nem fogadta el a parancsot. Úgyhogy ha én megpróbáltam saját magam egy ilyen bekapcsoló parancsot küldeni más dátummal, hosszabb dátummal, akkor ez visszapattant, ez nem működött. Viszont érdekes volt, hogy lehetett időt mérni, hogy mennyi idő alatt jön vissza az a válasz, hogy nem jó. És hát ez volt a kulcsa a megoldásnak, mert aki a kártyaprogramját írta, az abban a pillanatban, mint rossz volt az algoritmus már a legelején, akkor rögtön visszadobta, hogy rossz, és ezt, hogyha az ember semmi más nem csinál, csak mérte az időt, hogy a parancs beküldése és a rossz között mennyi időt telik el, akkor nagyon pontosan lehetett pörgetni. Pörgettem az első byte-ot, láttam, hogy hoppá, most tovább tartott. Akkor ez az a byte. Akkor már csak 3 byte-ot kellett kipörgetni. Persze nyilván a 4 byte kipörgetése az 3 milliárd próbálkozás, hát azt nem lehetett volna, de így, hogy az első pörgetés után megvolt az első, aztán még gyorsabban jött a válasz, még gyorsabban, illetve rosszul mondom, még lassabban jött a válasz, tovább futott az algoritmus, így gyakorlatilag azt a 4 számot, ami a végén volt, és ami az algoritmus generált, azt ilyen módon ki lehetett a kártyából pörgetni, és hát nyilván, amikor megvolt az utolsó, és beküldtem, az utolsót már egyébként úgy volt, hogy ezt nem is pörgettem, beküldtem 256 variációt, abból az egyik jó volt, tehát előbb-utóbb sikerült, és akkor a kártyára rá lehetett írni olyan dátumot, hogy mit tudom én, 1,5 év múlva kapcsoljon ki, és ne 1 hónap múlva. Úgyhogy ez egy érdekes trükk volt, hát megmondom őszintén, nem tudom, hogy én ezt elterjesztettem, vagy más is rájött, de szóval a lényeg, hogy azért ezt a világban, ezt a technológiát más is használta,
ott nem a MultiChoice, mert a MultiChoice az ugye egy magyar cég volt, de ugyanezt a kódrendszert, ezt nem ők fejlesztették, ők is csak használták, máshol a világon is. De mindegy, nekem ez megvolt. És amiért ezt az egész sztorit mesélem, hogy valahogyan ez a fülébe jutott a MultiChoice-nál az egyik igazgatónak, azt már nem tudom melyik igazgató, ugye egy cégnél több is van, de lényeg, hogy megkeresett engem, és hát ezt így meglepődtem, hogy mondom, ebből bajom lesz, mert hogy ennyire híre ment annak, hogy én ezt meg tudom csinálni, a barátoknak csináltam. Tehát ez nem volt hirdetve, meg nem arról szólt a dolog, hogy akinek volt MultiChoice, és még ez ismerősöm is volt, vagy az ismerősöm ismerőse, de szóval, hogy nem újságba hirdetve, meg nem tudom bármi módon, azoknak megcsináltam, mondom, hogy a fenébe jutott el ez az ember, ez az info, de hát már úgy voltam vele, most mit mondjak, hát ha tudja, akkor tudja. És lényeg az, hogy találkoztunk, és kiderült, hogy nem azért hívott engem, hogy engem lecsesszen, vagy megbüntessen, vagy valami, hanem azért, mert kíváncsi volt, hogy ez hogy van. És akkor ezt elmagyaráztam neki, megmutattam, azt is megmutattam, hogy mibe létezett egy olyan kártyaolvasó kis hardware, az volt talán, hogy Smart Mouse, azt a PC-nek a sorosportjára rá lehetett dugni, abba be lehetett dugni a kártyát, szóval, hogy igazából csak egy passz. És én úgy emlékszem egyébként, hogy lehet, hogy ez a program talán még Pascalba is írtam annak idején, ami ezt a pörgetést csinálta, de lehet, hogy nem, már nem tudom, mindegy, de lényeg az, hogy megmutattam neki, és semmilyen atrocitást nem ért, tehát egyszerűen örült, hogy ő is tudja, hogy ez így működik, meg hogy ez a hibája van a kártyának, meg hogy ezt ő is mostantól meg tudja csinálni, és nem tudom, egy jó pár évig tartó ilyen barátság is volt köztünk, nem olyan barátság, hogy összejárunk sörözni, hanem olyan barátság, hogy így telefonon beszélgettünk, kommunikáltunk, hogy éppen mi történik. De utána később más ilyen internetszolgáltató cégnél is volt igazgató, tehát valaki egyszer igazgató, mindig az lesz, csak máshol, úgyhogy ő is ilyen volt. Tehát most már nincs vele kapcsolatom, már sok idő eltelt azóta. Ez mind a 90-es évek. Úgyhogy ez is egy ilyen törés volt, és ez mind igazából ennek köszönhető, hogy elkezdtem komodorozni, bekerültem egy hardware csapatba, és szembe jöttek ezek a feladatok, és ezeket én szerettem megtanulni. Az Indiáról beszélnék egy pár szót, mert ő nekem nagyon jó barátom, és sok dolgot csinált az életében már, de a 99-ben kitalálta, illetve már korábban is próbálkozott ilyen CD kiadásokkal, már PC-re, és akkor kitalálta azt, hogy mi lenne, hogyha ő megkeresne Angliába akkor a PlayStation konzolok mentek, megkeresni Angliába a PlayStation magazint, hogy ő ugyanazt az újságot kiadná Magyarországon is magyar nyelven, de úgy, hogy ő nem akar írni semmilyen cikket, hanem mindent, amit az angol újságban vagy magazinban megjelenik, azt ő itt magyarra fordítatja, és ugyanolyan kivitelben ugyanazok a grafikákkal kiadja. És hát ez mondjuk egy elég reménytelen dolog, hogy egy angol céget így megkeresni, PlayStation magazin, Sony, és igen, mondtak. Tehát, és akkor ő nagyon nagy örömmel belevágott, Computer Média Kiadó Kft. Néven futott ez a cég, és 99 júliusában adták ki az első PlayStation magazint, ami nekik hát egy nagy dolog volt, hogy ez működik és sikerül. Abban a pillanatban bekerültek a köztudatba, a Sony kereste őket reklámokkal, hát tényleg egy nagy lépés volt, és az India mindig is ambiciózus volt, úgyhogy ő 99. októberében már egy másodikat, a PC formátot is megszerezte, azt is kiadta, decemberben már egy PlayStation Tip nevű ilyen mellékkiadványt a PlayStation-höz, és 2000-ben még egy komputeráció grafikával foglalkozó, tehát hogy így belepörgött ebbe a dologba. Mondjuk túl sokáig ez nem tartott igazából, megmondom őszintén, nem is tudom, hogy miért, de hogy ő gyakorlatilag egy elég komoly, így ismerté vált a lapkiadó világban is, meg a hirdető világban is. És ami még érdekes, hogy a PlayStation magazinnak a főszerkesztője a megjelenés pillanat, amit talán az első 4-5 részben Csörögi István volt, aki egy szinkronrendező egyébként, több mint 500 filmet rendezett, és nekem jó barátom volt más úton, módon, és így vicces volt, mikor megtudtam, hogy ő ráadásul az Indiánéknek a főszerkesztője is. Egyébként a Csörögiről azért annyi történetem van, ami szerintem érdekes és elmondásra való. Ő tényleg zseniális szinkronrendező volt, és amikor a Csillagok háború epizód 1 megjött, és meglátta a Jar Jart, akkor fogta a fejét, hogy ezzel most mit csináljunk. És addig gondolkodott, amíg kitalálta azt a bugyuta szöveget,
amit ő írt hozzá egyébként, hogy valahogy földobni ezt a nagyon fura figurát, aminek semmi értelme nincs. Úgyhogy mi a Csörögének köszönhetjük azt, hogy a Jar Jar úgy beszél, és olyan vicces magyarul, ami sehol semmilyen más nyelven nem ilyen, úgyhogy ő itt tett hozzá, de hát ő tényleg egy nagy kaliber volt a szinkron témába. És hogy ő hozzá, hogyan lett hogy kerültem, nyilván a számítástechnika vitt az ő közelébe is, és ő hozzá is egy nagyon jó barátság kötődött egyébként, és tök furcsa volt, hogy az Indián Nehel McPhil szerkesztő az újsághoz. Ez most így ezzel elértünk a 2000-es évekig, és hát azt lehet mondani, hogy ez volt a 20. század utolsó 20 évének az én szememben, vagy az engem ért kalandok, amit így úgy gondoltam érdemes elmondani. És hát ugye az élet nem ért véget, és 2001-ben ugye elindult a 21. század, és hát van utána is 20 év, amit én most már nem szeretném elmesélni, hogy mi minden történt, de hogy miről lehetne beszélni, azért van pár dolog, amit úgy gondolom, hogy érdemes megemlíteni, hogyha ez egyszer feldolgozásra kerül, hogy mik azok a témák, amik érdekesek lennének. De ugye a legfontosabb a 2000-es évektől az internetnek a terjedése, és az interneten történő, hát most hogy mondjam, mivel foglalkoztam, kalózkodás, az interneten történő kalózkodás, hekkelés. Az elején valami elképesztő módon védtelen volt a világ ez ellen. Aztán ugye az operációs rendszerek megjelenése, bár ezek mindig is létezett a Windows, ugye már a PC-DOS után megjelent a Windows, de azért igazán használható módon a Windows 98-nál jelent meg, és ugye létezett a Unix, de azért a Unix sem volt egy használatos rendszer, de a Linux megjelent különböző disztribúciókkal, az is egy nagyon érdekes terület, és ott a Mac, ugye a macOS, ami hát ugye a mai napig is nagyon kedvelt, stabil operációs rendszer, erről is lehetne beszélni. Hát van, ami az én szomorúságom, a programnyelveknek az elsilányosodása, ez egy nagyon nagy terület, ez is olyan, amit érdemes lenne egyszer átgondolni, hogy miért is alakult így. Ma az van, hogy pontosan régen az volt, hogy nagyon-nagyon alacsony szinten, nagyon sokáig tartó, de majdnem hibátlan programokat írtunk. És ahogy az idő telik, múlik, ma már ott tartunk, hogy gyakorlatilag napok alatt, pillanatok alatt, lassan már a mesterséges intelligencia fogja megírni végtelen hibával a programokat. Megjelenik egy játék, és 300-400 patch után lesz jó. Jó, most lehet, hogy túloztam, de 10-20 patch minden játékra jön, mert egyszerűen tele van hibával, mert fontosabb az, hogy nagyon gyorsan megjelen, nagyon gyorsan kérjék. Hát és ez nem csak amiatt van, mert gyorsan kell megcsinálni, azért is, mert már olyan programnyelvekben íródik, amik szerintem nem annyira kontrolláltak. Tehát ha mondjuk most egy játékmotort megnézek, amiben ma egy játékot megírnak, mondjuk tétezzük, hogy játékról van szó, akkor azt valahol megírták C-ben, a C-t meg megírta valaki egy C-fordítóval, tehát az eredeti gépi nyelv és a játék között annyi lépcső van, és ezek a lépcsők mind-mind képesek hibát belevinni. Tehát érdekes. Persze így gyors, és inkább a hardware fejlődik, mint hogy a szoftvert írjuk meg nagyon precízen és nagyon akkurátusan, és ettől gyorsan, hanem inkább a hardware legyen minél gyorsabb, a programot meg pikpak össze lehessen csapni. Mindegy, ez is egy nagy terület, amivel érdemes lenne foglalkozni. Hát az okostelefonok, ugye az applikációhoz való fűz hozzá kötődés, hogy ma már nem lehet egy banki átutalást megcsinálni, gyakorlatilag bármilyen azonosítást nem lehet megcsinálni egy mobiltelefon nélkül. Ha egyszer valamiért a mobilhálózat leáll, akkor nem fogok tudni belépni a e-mail fiókomba, nem tudok egy banki átutalást, vagy akár egy fizetést nem tudom. Szóval ez is egy nagyon érdekes dolog, hát ez is nem tudom, ma működik, tehát ilyen, de azért erről is van véleményem, erről is tudnék. Hát, és ahogy ugye halad az idő, a trendek, hogy a social media például, az influencerek, a trollok megjelenése, ez is egy óriási terület, ami tényleg ez most elmúlt 20 évhez tartozik, hogy ezt mi váltja ki, hogyan, erről is lehetne beszélni. És hát végül is itt van a végén ez a mesterséges intelligencia, ami most jött elő, gyakorlatilag egy éve lett ilyen nagyon a köztudatba, és hogy miért félnek az emberek tőle. Hát ez is egy nagy terület, ezzel is lehetne foglalkozni. Van pár olyan ember, aki különböző előadásaiból, beszédeiből vannak
olyan mondatok, vagy olyan gondolatok, amik nekem nagyon tetszenek, és ide ehhez a mesterséges intelligencia témához ide tartozik a Csányi Vilmosnak egy etológus, viselkedés tudós, aki azt mondta, nem olyan régen hallottam tőle, hogy az emberek tevékeny lények, és értelmes munkát kell nekik adni, mert ha nem kapnak értelmes munkát, akkor egymást fogják gyilkolni. És ez így egy kicsit durván hangzik, de valójában tényleg erről szól, hogy a mesterséges intelligencia elveszi a munkáját az embereknek, és nem lesz értelmes tennivalójuk, most nyilván túlzok, de ugye most ez a félelem, akkor valamit találni kell, valami értelmetlen elfoglaltságot, ami számukra értelmes, és akkor azt kell nekik csinálni. Mert hogy valamit csinálniuk kell, mert egyébként megőrülnek a tétlenségben. És ez nekem nagyon tetszik, ez a gondolat, ezt én értem, hogy ezt miért mondta, úgyhogy nekem ez nagyon szimpatikus. Még egy hardware hacket elmesélek, Xbox 360, hát ezen 2005-től talán 15-ig létező konzolgép, ugye most már ezt fölváltotta más Xbox. Hát ezek a konzolgépek nagyon nem szeretik azt, hogyha a programjaikat másolják, és ezért mindent megtesznek, hogy ezt ne lehessen. És hát persze ez megint olyan, hogy a kalózok meg mindent megtesznek, hogy ezt megpróbálják megakadályozni valamilyen módon. És amikor már chip szintű a védelem, és már semmilyen lehetőség nincs szoftveresen beavatkozni, mert annyira komolyan meg van védve, és ugye hát az idő múlik egyre jobb, minden feltörés és minden védelem már ismert, akkor ki kell újakat találni, és mindig új, és a végén már tényleg chipbe záródnak ezek a dolgok. De az Xbox 360-nál valaki úgy döntött, hogy ez nem fogja őt megakadályozni, és egy jó pár Xbox 360-at tönkretehetett annak érdekében, hogy kitalálja, hogy hol kell kifúrni a chipnek a tetejét ahhoz a biztonsági bithez hozzá lehessen férni, ami nem engedi a védelemnek a kiiktatását. Úgyhogy volt időszak, amikor lehetett a interneten vásárolni olyan sablont, amit ha a chipre rátesz az ember, akkor ott kell fúrni. És akkor hozzáfér ahhoz mindegy, az már egy elektronika volt, meg egy program, hogy a védelmet ki lehessen iktatni gyakorlatilag. Tehát akár most már idáig is elmegy a világ, hogy jó, be van tokozva, oké, kifúrjuk működés közben, és amikor elérjük azt a szintet, akkor ott be tudunk avatkozni. Ezt miért mondtam el? Ez érdekes, mert az egész Commodore 64-ben az volt a jó, hogy publikus volt a rendszer, ugyanez az Amigára is igaz, minden dokumentációt közreadtak, és az ember csak a képességei múlott, hogy mennyire használja ezt ki, milyen fejlesztést. Ma egy zseniális iPhone-t kapok a kezembe, óriási tudású, elképesztő mennyiség, óriási technológia, elképesztő tárolókapacitás. Egy dolgot nem kapok meg hozzá, hogy hogyan tudom én ezeket a hardvereket elérni. Természetesen lehet rá applikációt fejleszteni, ez ugyanolyan, mint ahogy Windowsra írok egy programot, de nem a gépi nyelvet kapom meg, nem a közvetlen chipszintű elérést. És ugye hát ez azért azoknak az embereknek, akik ehhez szoktak, hogy így programoznak, ez nem tetszik, ez fáj. És ugye ugyanez igaz egyébként az Androidra is, ott ugye amikor az ember valamilyen módon mégiscsak hozzáfér az eredeti hardwarehez, ezt úgy hívják, hogy rootolni a telefont, a iOS rendszerben pedig jailbreaknek hívják ugyanezt. Ez mindig arról szól, hogy a szolgáltató, a gyártó nem szeretné, hogy én tudjam, hogy milyen az ő hardware, nem akarja, hogy én ehhez hozzáférjek, és mindent megtesz, hogy ez ne lehet. Persze értem, hogy ők a biztonságra fogják, de valójában hát nagyon jó lenne, hogyha ezeket a nagyon erős hardvereket ugyanolyan módon lehetne programozni, mint régen a Commodore 64-et, hogy elérhető lenne dokumentáció hozzá, hogy lehetne. Lehet, hogy ez már csak egy álom, és az én fejemben én ezt szeretném, erre vágynék, de hát ez nem következik be. De egy tény is való, hogy ez a chipfúrásos technológia, ez azért a köztudatba bekerült, az Xboxnál csinálták először, vagy tudtommal először, és ma bizony az Android telefonok van, azt hiszem talán Qualcommnak egy chipje, amit ugyanúgy meg lehet fúrni, és rootolni lehet a telefont, ki lehet szedni a védelmeket, lokkokat, mindent belőle, ennek segítségével láttam ilyet. Ez igazából nagyon távol van most tőlem, nem ezzel foglalkozom, de követem azért, amennyire lehet, és
Szóval ezt igazából csak ezért mondtam el, ezt az Xbox 360-as dolgot, hogy a mai napig pedig ez egy jó, már 7-8 éves kitalált dolog, vagy először akkor alkalmazott dolog, a mai napig is alkalmazzák. Nagyon szomorú nekem az, hogy megkeresnek egy problémával, és tudom a megoldást a problémára, és szeretném elmondani az illetőnek, hogy hogyan kell megoldani. És nem akarja ezt elfogadni, ő azt mondja, hogy én oldjam meg, és hiába mondom, hogy de figyelj, te is meg tudod oldani, 1 percig rám figyelsz, csináld, amit mondok, és menni fog. Nem, oldjam meg. És valahogy azt érzem, hogy az emberek nem akarják az agyukat már erre használni, nem akarnak új információt, nem akarnak új tudást. Nekik már elég, ami van, és ez nekem olyan furcsa. Én hiszek abban, hogy mindig folyamatosan van mit megtanulni, meg kell tanulni, mert annyira gyorsan változik, főleg mostanában annyira gyorsan változik a világ, és ez nekem egy érdekes tapasztalat, hogy ez így van. Nagyon sokszor tapasztalom. Tehát egyszerűen megoldom, persze szívesen segítek, de annyival jobb lenne, ha elfogadnák azt a kis pici tudást, amit én átadnék akkor csak arra az egy dologra, de nem. Volt egy pár évvel ezelőtt egy érdekes történetem. Egy viszonylag gazdag ember kérte, hogy menjek át valami számítógépes problémát megoldani, és megbeszéltük az időpontot, átmentem hozzá, és kinyitotta az ajtót, és mondta, hogy figyelj, ma nem a számítógéppel fogunk foglalkozni, mert van egy nagyon komoly problémája. Vett egy kávéfőzőt, egy 500 000 forint körüli kávéfőzőt. 3 órája ül a kávéfőző előtt, nyomkodja a gombokat, és nem tud kávét főzni vele. De mondom, hogy mégis ez hogy? Nem, őt nem érdekli, ne számítógépezzünk, ő kávét akar inni. Ez olyan kávéfőző volt, hogy be kellett tölteni a babkávét, azt megdarálta, be kellett tölteni a tejet, azt meghabosította, be lehetett állítani 100 féle receptet, és akkor ott mindent ott helyben megcsinált, csak éppen nem csinált semmit. És mondta neki, figyelj is a leírás. Milyen leírás? Hát kidobtam. De mondom, miért dobtad ki? Hát pécázzuk meg ki a szemétből. Hát csak le van írva, hogy miért nem indul, miért nem működik. Nyomkodott, hát tényleg, értelmes gombok rajta. Hát persze. Előszedtem a leírást a szemetesből, első oldal, első bekezdés, mielőtt a kávéfőzőt üzembe helyezi, egy tisztítási folyamatot kell végrehajtani, ezt pedig így kell ennek a 2 gombnak a lenyomásával, akkor ő egy forró gőzt átenged az egész mindenen, és onnantól kezdve a kávéfőző üzemképes. Kidobta. Szóval, hogy nagyon sok olyan technológia és tudás kerül ma az ember kezébe, nem is tudja, hogy kell használni. Persze nyilván utána működött a kávéfőző, örült, és számítógépeztünk, de tehát ez nekem mindig olyan fura, hogy egyre több telefon, egyre több applikáció, mert egy applikációt is nagyon nehéz megtanulni, egy autónak a műszerfalán az összes funkciót nagyon nehéz megtanulni, el vagyunk árasztva megtanulni valóval, és a másik oldalon meg ezt látom, hogy nem akarnak már semmit megtanulni. És nem bántom őket, mert nyilván így komfortos nekik, csak nekem furcsa. Én nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki az én utamon mellettem állt, vagy segített, vagy közreműködött. Csak köszönetet tudok nekik mondani. Tényleg sokan voltak, és sok közülük más sajnos nem él, de nekem mégis azt hiszem, hogy nyugodtan kimondhatom, hogy nekem egy olyan boldog életet biztosított, hogy én nekem az a munkám, az a hobbim, az a szórakozásom, amivel foglalkozom. Én tényleg ezt a számítástechnikát nagyon-nagyon szeretem, és én napi szinten tanulom ma is. Tehát nem akarom elengedni. Amíg tudom, amíg lehet, addig napra kész akarok lenni belőle a mostani dolgokkal is. És ugye ma nyilván a főcsapás irányú mesterséges intelligenciával való foglalkozás, mert nagyon sok rossz gondolat van ezzel kapcsolatban, és nem működik ma még ez úgy, ahogy kellene igazán, de hát ennek részévé kell válni mindenképp. Ebben a világban, aki ebbe belekerült, azért nagyon sokan egy kicsit durvábban belementek ebbe a hekkelés területre, hekkelés témakörbe. Én nem akartam soha. Tehát, hogyha én kaptam egy megbízást, hogy mondjuk ezt a programot meg kéne törni, nem tudom, mondjuk egy hímző programot, egy ipari elektronika volt, és valami hímzőprogramot kellett, akkor én ezt nem kezdtem utána elterjeszteni, mert nem akartam bántani a hímzőprogram gyártóját, de úgy voltam vele, hogy az én barátom, vagy aki megkért, hát neki legyen akkor lehetősége 2 gépen futtatni egy helyet mondjuk, mert akkor ő hatékonyabb, de nem az volt a cél, hogy most én híres legyek, és elterjesztettem, mert feltörtem. Mert valahogy úgy éreztem, hogy ez nem feltétlenül korrekt.
Ez nem feltétlenül korrekt. Úgyhogy én annyira nem, persze, ez nyilván nem igaz, hát biztos, hogy volt, hogy pénzt kerestem feltöréssel, de nem voltam, nem szemtelenedtem el. Azt hiszem, hogy ez a jó szó. Nem szemtelenedtem el.